Hare Krishna, everyone. Welcome to today's session. Üdvözlök mindenkit a mai leckénken. Today is Sunday, the 15th of March, 2026. Van vasárnap, március 15-e, 2026. As I'm remembering the date, I'm remembering that it's the disappearance day of His Holiness Tamal Krishna Goswami Maharaj. És ahogy emlékszem a dátumra, most jut eszembe, hogy az őszentséget Tamal Krishna Goswami Maharaj eltűnési napja van. He was on the way to Calcutta from Mayapur. Éppen Kalkuttába tartott Mayapurból. Morning time. Reggel. And car crash. The driver was tired. És fáradt volt a sofőr, egy autóbaleset történt. I think after Srila Prabhupada he was the greatest loss to ISKCON. Srila Prabhupada után szerintem ő volt az ISKCON-nak a legnagyobb vesztesége. I think ISKCON would be a different place if he was still here. Szerintem az ISKCON nagyon más hely lenne, hogyha még itt lenne. So let us continue today with the 9th canto of the Bhagavatam. Folytassuk ma a Śrīmad-Bhāgavatam 9. énekével. Today, Krishna willing, will complete the 9th canto. Hogyha Krishna is úgy akarja, ma befejezzük a 9. éneket. And then at some point we will continue with the 10th canto. És akkor egy bizonyos ponton folytatni fogjuk a 10. éneket. Spring is here, I'd say. Itt van a tavasz. And we hear about all of the seasons in Vrindavan in the 10th canto. És a 10. énekben hallunk Vrindavan összes évszakáról. And the various pastimes which take place during those seasons. És a különböző kettelésekről, amik történnek ezekben az évszakokban. So the 10th canto is nigh, and nigh means very close, and a lot of anticipation. Nagyon-nagyon közeleg a 10. ének, és már nagyon úgy nagy a várakozás. I remember when I first started the Bhagavatam, I really had a desire to just jump to the 10th canto. Emlékszem, amikor először elkezdtem a Bhagavatamot, volt egy nagy vágyam, hogy odaugorjak a 10. But everyone said you have to read all 9 cantos and then you go to the 10th canto. És mindenki mondta, hogy először mind a 9 éneket végigolvasod, és utána jön a 10. ének. I've always been I like rules, I respect rules. Szeretem a szabályokat, és tiszteletben tartom őket. At the same time, it was very tempting to break this one. Ugyanakkor nagyon kísértő volt, hogy ezt megtörjem. But no, the first 9 cantos prepare us to then enter into the 10th canto. De nem, az első 9 ének felkészít arra, hogy utána beléphessünk a 10-be. They help us to understand Krishna, God, the Supreme Personality of Godhead. Segítenek abban, hogy értsük Krishnát, az Istent, a legfelsőbb személyt. And they prepare the consciousness. This is God. És felkészítik a tudatot. Ez Isten. And he's no ordinary person. Nem egy hétköznapi személy. So never mistake him to be so. Szóval sose gondoljátok, hogy az. Because the pastimes that we're about to see and hear in the 10th canto may seem to be like those of an ordinary person. Mert a kedvtelések, amiket hamarosan a 10. énekben fogunk hallani, azok tűnhetnek úgy, mint egy hétköznapi emberi. Krishna's human-like pastimes, we hear this phrase. Krishna emberi kedvtelései, halljuk ezt a kijelentést. But this is the same Krishna who came as Varahadev to save the world. De ez ugyanaz a Krishna, aki Varahadevként eljött, hogy megmentse a világot. This is the same Krishna who came as Kurma avatar in order to give a base for the churning of the milk ocean. Ugyanaz a Krishna, aki Kurma avatárként jött el, hogy adjon egy alapot a tejóceán kikülésének. This is the same Krishna who came as Lord Ramachandra. Ugyanaz az Úr Krishna, aki az Úr Ramachandraként jött el. Who we heard about in 2 weeks ago in our session. Akiről hallottunk 2 hete. This is the source of all of these incarnations. A forrása mindezeknek az inkarnációk. Etejam sakalapumsa Krishnastu Bhagavan Swayam. There's many avatars. He's the avatari. He's the source of all of those Sok avatár van. Ő az avatári, minden avatárnak a forrása. So like this, all of these cantos prepare us. És hasonlóképpen az összes ének felkészít erre. Today also we'll be hearing about an incarnation. Ma hallani fogunk egy inkarnációról. And lots more. És még sok más. Many great devotees. Sok nagy baktáról. Many stories in this 9th canto. Sok történet van ebben a 9. We'll be telling some of them today. Néhányan átmegyünk ma. But before we continue, let us go on with our prayers. Miatt folytatjuk, haladjunk, vagy mondjuk el imáinkat.
Om Gyānatimirandasya Gyānanjana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Mukam Karoti Vachalam Pangum Lankaite Girim Yat Kripatamaham Vande Shri Gurun Dinataranam Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So we do these prayers in call and response as usual. Oda-vissza mondjuk ezeket a verseket. Sarva Shashrabdi Piyusha Sarva Shashrabdi Piyusha Sarva Vedaika Satphala Sarva Vedaika Satphala Sarva Siddhanta Ratnadhya Sarva Siddhanta Ratnadhya Sarva Lokaika Dikpada Sarva Lokaika Drikprada Sarva Bhagavata Prana Sarva Bhagavata Prana Śrīmad-Bhāgavata Prabho Śrīmad-Bhāgavata Prabho Kalidvanto Ditaditya Kalidvanto Ditaditya Shri Krishna Parivartita Shri Krishna Parivartita Paramananda Pathaya Paramananda Partaya Prema Varshyakshārayate Prema Varshyakshārayate Sarvada Sarvasevyaya Sarvada Sarvasevyaya Shri Krishnaya Namostute Shri Krishnaya Namostute Madeka Bandho Matsangin Madeka Bandho Matsange Madguru Manmahadhana Madguru Manmahadana Mannishtarka Madbhagya Mannishtaraka Madbhagya Madananda Namostute Madananda Namostute Sadhu Sadhu Dattayin Sadhu Sadhu Tadayin Ati Nichochita Kara Ati Nichocha Takara Hanamuncha Kadachin Mam Anamuncha Kadachimma Prem Narit Kantayospura. Prem Narit Kantayospura. Beautiful prayers. Gyönyörű imák. I again encourage you all to learn them. Bátorítalak mindannyiótokat, hogy tanuljátok meg őket. Because when you read Bhagavatam, if you meditate on glorification of the Bhagavatam, then your entrance into the words, the verses, the pastimes of the Bhagavatam will be deeper. Mert hogyha olvassátok a Bhagavatamot, és meditáltok a Bhagavatam dicsőségén, dicsőítésén, akkor a belépésetek a Bhagavatamnak a tanításaiba, a kedvteléseibe, történeteibe, az mélyebb lesz. In Vedic culture, when you come in front of a great personality, what do you do first? A védikus kultúrában, amikor egy nagy személyiség előjössz, mit csinálsz először? Pay obeisances Odolatodat ajánlod, and offer sweet words. és édes szavakat ajánlasz. Anyone can offer sweet words. Bárki tud édes szavakat It doesn't ajánlani. cost anything. Semmibe se kerül. If you have a guest who comes, we've said this a few times, Jön egy vendég, ezt mondtuk már párszor, even if you're a pauper, még akkor is, hogyha egy szegény személy vagy, you can offer a sitting place, akkor ajánlhatsz egy ülőhelyet, sweet words, édes szavakat, and a glass of water. és egy pohár vizet. This is a basic minimum reception. Ez a minimum fogadás. And anyone can offer this. És ezt bárki fel tudja ajánlani. So in the same way to Śrīmad-Bhāgavatam, we also offer a sitting place. Hasonlóképpen a Śrīmad-Bhāgavatamnak is ajánlunk egy ülőhelyet. So when we have Bhagavatam class, then Śrīmad-Bhāgavatam is a personality comes off of the altar. Szóval amikor Bhāgavatam leckénk van, akkor a Śrīmad-Bhāgavatam, mint személy lejön az oltárról. Ideally on a golden throne, seated on a golden throne. Ideálisan egy aranytrónon ülve. We have a nice silver tray, Van egy szép ezüsttálcánk, a bit of decoration. kis dekorációval. That's our Kali Yuga version. Ez a Kali Yuga verzió. I wish we had enough gold for a nice golden throne for Bhagavatam. Ezt kívánom, hogy bárcsak lenne elég aranyunk ahhoz, hogy egy aranytrón csináljunk. But a Bhagavatamnak. that also becomes a bit of a threat in terms of safety. Ez viszont egy ilyen biztonsági veszélyt is jelenthet. But the point is, everyone stands out of respect. De a lényeg, hogy mindenki feláll tiszteletből. Bhagavatam comes off of the altar, Bhagavatam lejön az oltárra, and everyone chants
Om Namo Bhagavate Vasudevaya. És mindenki ezt a mantrát énekli. Out of respect for the Bhagavatam. A Bhagavatam iránti tiszteletből. So in the same way, when we chant verses to glorify Bhagavatam, Hasonlóképpen, amikor imákat ajánlunk, hogy dicsőítsük a Bhagavatamot, we're reminded that this is not an ordinary activity. ez emlékeztet bennünket, hogy ez nem egy hétköznapi tevékenység. I'm about to engage with Śrīmad-Bhāgavatam. Most kapcsolatba fogok lépni a Śrīmad-Bhāgavatammal. This is very, very important. Ez nagyon-nagyon fontos. This is a significant moment. Ez egy fontos pillanat. And especially if we do this regularly, then things can become ordinary in our heart and mind. És főleg, hogyha rendszeresen csináljuk a dolgokat, akkor ezek így hétköznapias se tudnak válni a szívünkben, elménkben. So these prayers remind us, no, this is not ordinary. Ezek az imák emlékeztetnek, hogy nem, ez nem hétköznap. Of course, even chanting the prayers can become mechanical. És természetesen az imák éneklése is mechanikussá válhat. Often devotees say, how do I go deeper in Krishna consciousness? Gyakran kérdezik a bakták, hogyan tudok mélyebbre menni a Krishna tudatba? One of the first pieces of advice is be conscious. Az első tanács, hogy légy tudatos. There is so much depth and meaning to everything we do. Olyan sok mélység és jelentősége van mindennek, amit csinálunk. It's important to stop and to think, what is the significance of this activity? Nagyon fontos megállni és gondolkodni, hogy mi ennek a tevékenységnek a jelentősége. Why am I doing this? Miért csinálom? What are the meanings of these words? Mik ezeknek a szavaknak a jelentései? So let us remind ourselves of the meaning. Szóval emlékezzünk a jelentésre. Okay. Someone to volunteer to read the first. Valakit olvassa önkéntesen az első verset. Machi, Tulsi Nandi, Machi. O Śrīmad-Bhāgavatam, o nektár, amelyet az összes védikus szentírás óceánjából köpültek, ó a védák legkiemelkedőbb, transzcendentális gyümölcse, ó te, aki minden lelki filozófiai következtetés égkövével rendelkezel, ó te, aki spirituális látást adsz a világ minden emberének. Panamati Machi. Hóva Isteni bakták élete megőrje. Ó Uram, Te vagy annak, amely felkelt, hogy előadhassuk a bűnös segítségét. Te valójában Krishna vagy, aki visszatért közé. Madhubati Prabhu. Ó Śrīmad-Bhāgavatam, tiszteletteljes hódolatomat ajánlom neked. Olvasásod által az ember transzcendentális boldogságot ér el, mert szótagjaiból a tiszta Isten szeretet esője hullik az olvasóra. Téged mindenkinek mindig szolgálnia kell, mert Krishna inkarnációja vagy. Szülili Csors. Ó Śrīmad-Bhāgavatam, ó egyetlen barátom, ó egyetlen társam, ó tanítom, ó nagy gazdagságom, ó megmentőm, ó jó szerencsém, ó boldogságom, tiszteletteljes hódolatomat adom neked. Ó Śrīmad-Bhāgavatam, aki szentté teszed a szentségteleneket, ó a legelesettebbek felszabadítója, kérlek soha ne hagyjál. Kérlek, nyilvánulj meg szívemben és torkomban a Krishna iránti tiszta szeretet kíséretében. Granth Śrīmad-Bhāgavatam ki jai. Okay. So, 9th canto. We started 4 weeks ago, 22nd of February. 9. ének, 4 hete kezdtük, február 22-én. 3 weeks ago, apologies. 3 hete. And we discussed the wonderful pastime of Durvasa Muni and Ambarish Maharaj. Átbeszéltük Durvasa Muni és Ambarish Maharaj csodálatos kedvtelését. Very interesting, instructive. Nagyon érdekes és instruktív. How much the Lord loves his devotees. Mennyire szereti az Úr a baktáit. How kind he is to his devotees. Mennyire kedves a baktáihoz. How much he values his devotees. Mennyire értékeli őket. Sadhavo hridayamayam sadhunam hridayam tuham madanyatena jananti naham tebhu managapi 9:468. 9.468-as vers így szól. How the Lord says that my devotees are in my heart and I'm in the heart of my devotees. Az azt mondja az Úr, hogy a szentek a szívemben vannak, és én a baktáim szívében lakozom. My devotees know no one but me, and I know no one but my devotee. A baktáim nem tudnak rajtam kívül semmit, és én semmit se tudok a baktámon kívül. Give such faith and strength
to the devotee. Olyan hitelt és erőt ad a baktának. When we meditate on this, what is the loving bond between the Lord and his devotee? És meditálunk ezen, mi a szeretetteljes kapocs az Úr és a baktája He között. can seem so far sometimes. Olyan távolinak tűnhet néha. Does anyone ever feel that? Krishna feels far. Érzi ezt valaki valahogy? Krishna olyan messze van. But actually, when we meditate on it, I mean, George Harrison says that, right? In My Sweet Lord. I really want to know you. I really want to feel you. But it takes so long. He says, right? It takes so long. Azt mondja George Harrison a My Sweet Lord, hogy ó, édes Uram, szeretnélek megismerni, de mégis olyan sokáig tart ez. But actually, he's so close. De olyan közel van valójában. It just requires us to be conscious of that presence. Csak azt igényli meg, hogy tudatosak legyünk erről a jelenlétről. Conscious of his connection. Tudatosak a kapcsolatról. And how much he wants this. Mennyire szeretné ezt? How much Krishna really wants this relationship. Mennyire szeretné Krishna ezt a kapcsolatot? When we return to the spiritual world, it's described in Śrīmad-Bhāgavatam. Amikor visszamegyünk a lelki világba, ez le van írva a Śrīmad-Bhāgavatamritába. Krishna is so grateful. Krishna olyan hálás. He says, I've been waiting for you for such a long time. Azt mondja, hogy olyan sokáig vártam rád. And I was waiting and waiting and waiting. És vártam, és vártam, és vártam. And you seem to be coming. You were coming closer towards me and I was so happy and excited. És úgy tűnt, hogy közeledsz és közeledsz hozzám, annyira megörültem. You were coming and then you turned away. Jöttél, és aztán elfordultál. And then again, some lifetimes later, you were coming closer. Aztán megint pár élettel később jöttél, közeledtél. And I thought, this time he'll come, this time he'll do it. És azt gondoltam, hogy most megcsinálja, most végre jön. And then again we turn away. És aztán megint elfordultál. And then again, some lifetimes later, we're coming. Aztán később, megint pár élettel később jöttél. So like that, Krishna's looking in the distance. És így Krishna néz a távolba. He's coming, she's coming. Jön. Waiting and waiting. És vár. So Krishna is waiting for each and every one of us. Szóval Krishna vár mindegyikünkre. And then eventually when we make it, Krishna is the most blissful person. És akkor végül, amikor sikerül, akkor Krishna a legörömtelibb személy. So he's waiting. Szóval vár. It's us who are messing around. Mi vagyunk az, akik így bóckodnak. Krishna bahir mukha bhogavancha kare ataeva maya tare japati adhare. Yeah. So we turn away from Krishna. Krishna bahir mukha, we turn away from Krishna. Elfordítottuk az arcunkat Krishnától. Bhoga vancha kare, we have a desire for bhoga, for enjoyment. Van egy vágyunk az élvezetre. We're allowed enjoyment. Meg van engedve az élvezet. There's no law against enjoyment. Nincsen törvény az élvezet. It's our very nature. Ez a mi természetünk. Raso-vaisa, the spirit soul, is intrinsically looking for enjoyment. Rasa. A lélek természetéből fakadólag keresi az élvezetet, a rasszát. The problem is Krishna bahirmukha, we turn away from Krishna. A probléma az, hogy elfordultunk Krishnától. And then we want to enjoy. És akkor szeretnénk élvezni. What we need to do is dovetail our enjoyment in line with Krishna. Amit tennünk kell, az, hogy a mi élvezetünket egybe hozzuk Krishnáival. So what happens when we turn away from Krishna and want to enjoy? Mi történik, amikor elfordulunk Krishnától és élvezni akarunk? Maya japati adhare. What does material energy gives us a few slaps? Akkor az anyagi energia megpofoz bennünket. And then we come to our senses. Akkor így észhez térünk. The quicker we come to our senses, the better. Gyorsabban térünk észhez, annál jobb. Sometimes it takes long. Néha kicsit többbe kerül. Sometimes the slaps have to become stronger. Néha a pofonok keményebbek lesznek. And we see that. És ezt látjuk. Maybe we experienced that. Lehet, hogy megtapasztaltuk. The slaps have to get stronger and stronger. Krishna doesn't want to give a strong slap. A pofonoknak erősödniük kell, és Krishna nem akar pofont adni. They say a hint to the wise. For a wise person, just a hint is enough. Egy bölcsembernek csak egy ilyen kis célzás is elég. A little whisper is enough. Kis sugallat a fülébe. But if you don't hear the whisper,
De hogyha nem hallod ezt a sugást, then he needs to make it a little bit louder. akkor kicsit hangosabbnak kell lenni. And then a little bit louder. És akkor egy kicsit hangosabbnak. And then louder. Hangosabbnak. And louder. Hangosabbnak. Until we hear. Addig, amíg nem halljuk. Until we get the message. Amíg meg nem kapjuk végre az üzenetet. So, yeah. So like this, Krishna is so close, and all he wants is this relationship to be developed. Így Krishna olyan közel van, és egyedül azt akarja, hogy ez a kapcsolat végre kifejlődjön. Anything that happens in our lives, we can understand that this is Krishna telling me to come towards him. Bármi, ami történik az életemben, érthetjük, hogy ez Krishna azt mondja nekem ebben, hogy hogyan jöjjek hozzá közelebb. So it's beautiful. These first 5 chapters are very beautiful. Ez az első 5 fejezet gyönyörű. Last 2 weeks ago we discussed the Soma-vaṁśa. 2 hete a Soma-vaṁśát beszéltük át. How various personalities in the Sun Dynasty, Különböző személyek a Nap-dinasztiában. Primarily Lord Ramachandra. És főleg az Úr Ramachandra. I wish we had more time to discuss the pastimes of Lord Ramachandra. Kívánom, hogy bárcsak lenne több időnk az Úr Ramachandra ketteléséről beszélni. But like we said, we have to be careful. De mint mondtuk, óvatosnak kell lennünk. Because Lord Ramachandra is so attractive. Az Úr Ramachandra olyan vonzó. He's as close as it comes to Krishna. Ő a lehető legjobban hajaz Krishnára. In terms of his attractiveness. A vonzóságában. So yeah, there's 2 chapters dedicated to Lord Ram's pastimes. És van 2 fejezet, ami az Úr Ramachandra kettelését írja le. This week, Ezen a héten 11 chapters. 11 fejezet. The Moon Dynasty. A Hold-dinasztia. Many great personalities have appeared in this Moon Dynasty. Sok nagy személyiség jelent meg a Hold-dinasztiában. Many very interesting, instructive pastimes. Nagyon sok érdekes és szintén instruktív. And a select few of these described in this Bhagavatam. És igen, csak kevés van leírva ebbe a Bhagavatamban. And some of these we'll be talking about today. És azok közül némelyekről fogunk ma beszélni. And of course, the jewel in the crown of the Moon Dynasty És természetesen a Hold-dinasztia égköve is Krishna. Yeah, so Krishna, this is all a prelude to Krishna, the Supreme Personality. Ez mind csak a bevezetés Krishnához, az Istenség legfelsőbb személyiségéhez. Lord Ramachandra chooses the Sun Dynasty in order to appear. Az Úr Ramachandra a Nap-dinasztiát választja, hogy megjelenjen. And Krishna chooses the Moon Dynasty. És Krishna választja a Hold-dinasztiát. Yeah, so there's 2 types of chains. És 2 láncolat van. The first is a seminal line. Az egyik egy Father to son. egy ilyen leszármazotti vonal. So there's guru disciple and then there's father son. 2 fajta láncolat van, egy apja-fia, ilyen leszármazotti vonal, másik pedig a guru tanítványi vonal. So this first chain we see that a king always wants a son in order to carry on with his kingdom. Ez az első fejezet arról szól, hogy van egy király, aki szeretne egy fiat, hogy folytatódhasson a But it's királyság. not just the kingdom that he wants to give to him. De nem csak a királyságot akarja nekik adni. The primary duty for a father in Vedic culture and a mother is to give spiritual wisdom and knowledge to the child. Hanem a védikus kultúrában egy apának vagy anyának a fő feladata, hogy a gyermeknek spirituális bölcsességet adjon. So this is the seminal line. Semin comes from semen. It's a seminal line. Ez a szeminális vonal, ez a genetikai leszármazottsági vonal. And then the second is the guru disciple chain. Ez a második pedig a guru és tanítványi vonal. The guru imparts transcendental knowledge and wisdom unto the disciple. A guru transzcendentális tudást és bölcsességet ad át a tanítványnak. And teaches and trains a disciple in the science of the soul. És tanítja, oktatja a tanítványt a lélek tudományában. And how to perfect the soul. Hogyan kell tökéletesíteni a The lelket. basis of which is chanting the holy names of the Lord and reading, understanding and applying the Bhagavatam. Amelyiknek az alapja az Úr szent nevének az éneklése, és a Śrīmad-Bhāgavatamnak a megértése és az alkalmazása. This is a guru.
Ez egy guru. That is a function of a spiritual master. Ez egy lelki tanítómester funkciója. So this is a seminal line. Szóval ez egy ilyen genetikai vonal. The Moon Dynasty. A Hold-dinasztia. Many great personalities come. Sok nagy személyiség jelenik meg. You will recognize this is Parashuram. Fel fogjátok ismerni, ez az új Parashuram. Yeah, a very eminent personality in the Moon Dynasty. Egy nagyon kitűnő személy a Hold-dinasztiában. So, Parashuram is famous for various reasons. Parashuram különböző okokból híres. Primarily because he annihilated the Kshatriya race, the Kshatriya clan, 21 times. Főleg azért, mert megsemmisítette, elpusztította a Kshatriya klánt 21-szer. When he was finished with his killing spree, És miután befejezte a gyilkolási álmokfutását, there were literally rivers of blood. Akkor vérfolyók voltak. And there were mountains of skulls. És koponyahegyek. Yeah, so a lot of destruction. Nagyon sok pusztítás. So this is Parashuram. Szóval ez Parashuram. So we'll be speaking about him, but before that we're going to be speaking about Purva and Urvashi. Beszélni fogunk róla, de előtte Pururaváról és Urvashiról. Some of you will be familiar with this pastime. Lehet némelyikőtök ismeri ezt a kettelést. I'm not going to get in all of the details. It can be a little detailed maybe. Nem fogok belemenni. Sorry? Nem fog belemenni minden részletébe, mert lehet, hogy egy kicsit olyan sokkoló lehet. But it is a real warning for the conditioned soul. De egy igazi figyelmeztetés a feltételhez kötött lélekhez. Yeah, so we're getting there. So this is just a reminder of the chains. És akkor ez csak emlékeztet bennünket a láncolatra. The Sun Dynasty, chain of the Sun Dynasty. Ez a Nap-dinasztia. And this is the chain of the Moon Dynasty. És ez pedig a Hold-dinasztia. Yeah. So, Purva and Urvashi. Pururava és Urvashi. Sorry. So, there's Lord Brahma. Ott van az Úr Brahma. Brahma has a son called Atri. Atri. Atri has a son called Soma. Neki a fia Soma. Soma is the moon god. Ő a Holdisten. Soma becomes a little confident. Soma egy kicsit elbízza magát. A little overly confident. Bizakodó lesz, túl bizakodó. Because he was able to conquer the universe. Meghódította az egész univerzumot. So in this situation, he stole the wife of Brihaspati. És ebben a helyzetben ellopta Brihaspatinak a feleségét. Brihaspati is who? Brihaspati ki? Priest of the demigods. A félistenek papja. He's the guru of the demigods. A félistenek guruja. Soma is a demigod. Szóval Soma is egy félisten. So Soma ran off with the wife of his guru. Soma elrabolta a guruja feleségét. Her name was Tara. Az ő neve Tara volt. So quite an unsavory scene. Ez egy ilyen elég keserű helyzet. From that union came Buddha. Ebből az egységből jött Buddha. Yeah, so things get messy sometimes in the history of the planet. És akkor néha így az univerzum történelmében kicsit ilyen kavalkádos lesz a dolog. So Soma had this son under irreligious circumstances. A Somának megszületett ez a fia, Buddha, a vallástalan körülmények között. And there's a lot to be said in the Vedic culture about your lineage. És a védikus kultúrában nagyon sokat mond el valakiről a leszármazotti vonala. So in Vedic culture they always ask, I know in Hungary they ask what's your mother's name? Azt tudom, hogy Magyarországon mindig az édesanyád nevét kérdezik. I was wondering why that is. Ezen gondolkodtam, hogy miért ezt kérdezik. And I was thinking, is it because so often the father's not around? És gondolkodtam, hogy lehet, hogy azért, mert az apánk. Naming conventions. Right. And just to clarify, identify, pinpoint who the person is, because the surname may not be unique. Right. Szóval azt gondoltam, hogy akkor azért az anyanevét kérdezik, mert hogy akkor lehet, hogy a férfiak annyira nincsenek ott a képben, de azért van ez, mert
Mert gyakran lehet, hogy a vezetéknév az egy gyakori vezetéknév, és akkor így könnyebb beazonosítani valakit, hogy ott van mellette is az édesanyjának a neve. But yeah, so the lineage is important. Szóval a családfa fontos. Because the environment that one grows up in affects an individual. Mert az a környezet, amiben felnő valaki, az hatással van rá. The seed coming from the father and from the mother affects the individual. A magvak, amik az apától és az anyától jönnek, az hatással van az egyénre. And the effect is even more pronounced when the environment is very pure. És a hatás még jobban megnyilvánul, when it's pure. Amikor a környezet tiszta. So Purva was then the son of Buddha. Purva, ő Buddhának volt a fia. And Purva was a great king. Pururava egy nagy király volt. Very qualified in many ways. Nagyon képesített volt sokféleképpen. Very strong, very brave. Erős, bátor. And very attractive. És nagyon vonzó. So one day Urvashi came. És akkor egy nap jött Urvashi. Urvashi is one of the apsaras of the heavenly damsels. Ő az egyik apszarája a mennybeli asszonyoknak. She's one of Indra's favorites. Ő Indrának az egyik kedvence. See, there's different types of wedding or vivaha in Vedic culture. Sokfajta házasság van vivaha a védikus kultúrában. There's one type which is allowed and bona fide in today's world in Kali Yuga. És egyfajta van, ami engedett és hiteles ebben a Kali Yugában. And that's the type where, a husband and wife come together and they make vows to one another and then they consummate their wedding. Ez az a fajta, amikor a férj és a feleség összejön, esküt tesznek, és utána megtörténik az esküvő. So this is the formal wedding process. És ez a formális házassági ceremónia. In the heavenly planets, there's more variety. A mennyei bolygókon nagyobb változatosság van. Because the rules there, because the personalities are superior. Hát a személyek ott felsőbbrendűek. The rules are, shall we say, looser from our perspective. A törvények úgy lazábbak a mi perspektívánkból. For example, when you're training a child, you have to be quite strict with them. They have a certain set of possibilities. Amikor tanítasz egy gyermeket, akkor elég szigorúnak kell lenned veled, mert van egy lehetőségeknek egy bizonyos skálája. But as a child grows, what they're allowed to do, what they're allowed to eat, what time are they allowed to go out until, the rules get, looser. De ahogy nő egy gyerek, az a szabályok, hogy mit esznek, meddig lehetnek kint az utcán, ezek a szabályok úgy lazábbak lesznek. When the child is very young, you don't want them to be out beyond 4 or 5 p.m. Hogyha kicsi a gyermeket, nem akarod, hogy délután 4-5-ig kint legyen. Then 6 or 7. Aztán utána már 6-7 lesz belőle. Then maybe 9. Aztán 9 óra. Beyond 9, what are they doing? 9 óra után mit csinálnak? So then anyway, you understand what I mean. Gondolom értitek, hogy mit mondok. So in the same way, in the heavenly planets, Krishna set up a system where there's more things which are allowed, which are within the rules. Szóval a mennyei bolygókon Krishna összeállított egy rendszert, amiben több dolgok esnek bele a szabályokba. So, and it's difficult for us to really conceive of this. És erről nehéz is nekünk ezt felfognunk, ezt az egészet. But in the heavenly planets there are dancing girls. De a mennyországban ott vannak táncoló lányok. And they are allowed, and it's allowed for them to have relations with men. És engedett számukra, hogy férfiakkal legyen viszonyuk. Without a formal wedding process. Egy hivatalos esküvő nélkül. But generally what they don't do is come to this earthly realm and engage with the men here. De amit általában nem csinálnak, az, hogy általában nem jönnek le erre a földi síkra, és lépnek kapcsolatba a földi emberekkel. Because they're of a superior quality. Mert ők magasabb rendűek. But Purva was almost heavenly in his qualities. De Pururava majdnem mennyei volt a minőségében. He was so qualified. Annyira képesített. So Urvashi became attracted to Purva. Szóval Urvashi vonzódni kezdett Pururavához. So she approached him. Szóval megközelítette. And
she spoke sweet words. És akkor édes szavakat beszélt hozzá. She very easily attracted Purava's heart. Nagyon könnyen megragadta Purava szívét. And in this way they united. És akkor így egyesültek. So they enjoyed. És akkor így élvezték egymást. So then and that's described, in some detail. És ez bizonyos mértékig le van írva. On one occasion, the Gandharvas came. És egy alkalommal a Gandharvák jöttek. Actually, what it was that Indra wanted Urvashi to return. Mert Indra akarta, hogy Urvashi visszatérjen. So the Gandharvas came and stole Urvashi's 2 lambs. És akkor a Gandharvák jöttek, és elrabolták Urvashinak a 2 bárányát. These lambs were very, very dear to Urvashi. Ezek a bárányok nagyon kedvesek voltak Urvashinak. So the Gandharvas stole the lambs. És akkor a Gandharvák ellopták a bárányokat. And then Urvashi looked at Purava and said, "What are you doing? És akkor Urvashi ránézett Puravára, mit csinálsz? Bring back my lambs. Hozd vissza a bárányaimat. Rescue them. Mentsd meg őket. They're my dear lambs. Ők az én kedves bárányaim. I want them back. Vissza akarom őket Are you szeretni. some sort of coward? Te valami gyáva vagy? I thought you were a brave man." Azt hittem, hogy bátor ember vagy. So then she went, Purava was impelled to run and chase the Gandharvas, fight them and bring back the lambs. Purava rá volt késztetve, hogy menjen, harcoljon a Gandharvákkal, és visszaszerezze a bárányokat. So he returned to Urvashi, lambs in hand. Visszatért Urvashi, az bárányokkal kezében. Very proud of himself. Nagyon büszke volt magára. And then the Gandharvas shone light onto Purava. És aztán a Gandharvák fényt vetettek Puravára. Purava was actually naked. Purava meztelen volt. Urvashi's rule was that she never wants to see Purava naked. Urvashi szabálya az volt, hogy sosem akarja Puravát meztelenül látni. Unless they're engaging in intercourse. Ha csak nem egyesülnek. So then, the moment she saw him, she left. Abban a pillanatban, amikor látta, elment. With her lambs. A bárányaival. Yeah. So she just disappeared. Szóval csak eltűnt. She's gone. Elment. Back to the heavenly planets. Visszament a mennyei bolygókra. And there was Purava. Ott volt Purava. Left alone. Egyedül. And he suffered the pangs of separation. És akkor így szenvedett az elkülönülésnek a fájdalmától. He was in so much pain. Annyira sok fájdalom volt. The more attached you are, minél jobban ragaszkodsz, the more pain you annál experience. több fájdalmat élsz meg. Purava had very quickly become very, very attached. Purava nagyon-nagyon gyorsan elkezdett ragaszkodni. And his lust was not satisfied. És a kéje nem lett kielégítve. All he could think about was Krishna. No. Az egyetlen dolog, amire gondolni tudott, az nem Krishna. Unfortunately not. Sajnos nem Krishna. All he could think about was Urvashi. Egyedül Urvashira tudott gondolni. She had stolen his heart, stolen his mind 1000%. Ellopta a szívét, az elméjét 1000%-ig. He was going mad. Teljesen megőrült. You can read the descriptions. És akkor ezt a leírást tudjátok is olvasni. Yeah. So he was traversing the earth looking for Urvashi. És akkor járta a földet, kereste Urvasit. There was a burning in his heart. Volt egy égés a szívében. Eventually, somehow, he found Urvashi És akkor végül valahogy megtalálta in Urvasit. Kurukshetra. Kurukshetrán. Dharamkshetre, Kurukshetre, Soma-vaṁśa, Yuyutsava. This is the first verse of the Bhagavad Gita. Ez a Bhagavad Gita első verse. Many great dharmic activities took place in Kurukshetra. Sok nagy dharmikus tevékenység történt That's Kurukshetrán. why it's called Dharamkshetra. Ezért hívják Dharmaksétrának. There's a lot of history in this place. Mert sok történelem van But ezekben. it's also the place where Purava found Urvashi again. De ez az a hely is, ahol Purava találkozott Urvasival újra. And he begged her for union. És könyörgött neki az He egyesülés. said, I can't live without you. Mondta, hogy nem tudok nélkül. I need you. Szükségem van rád. So then she agreed. Akkor beleegyezett. She said, every year, one night, I can give you my association. Minden évben egyszer tudom adni a társulásomat. Purava was so desperate
És Pururava annyira rákényszerült He volt, was ready to accept anything. és készen állt elfogadni bármit. So that night they had union, És aznap este ők egyesültek. and then she was gone. És akkor elment. And Purava again, És akkor Pururava újra it's just suffering and suffering and suffering. Szenved. Suffering in separation, Az elkülönéstől szenved. burning. Csak ég. So this is very instructive for the conditioned soul. Szóval ez nagyon, nagyon instruktív a feltételkezkodott So then életnek. actually in the 11th canto, and in hindsight I should have maybe taken from the 11th canto, but it's not a topic I really want to get into too much, to be És honest akkor with you. a 11. énekben lehet, hogy kellett volna onnan is idéznem, de nem akarok annyira mélyre menni. But in the 11th canto, there's something called Aila Gita. És akkor a 11. énekben van egy ilyen fejezet, az Aila Gita. Another name for Purava is Aila. Pururavának egy másik neve Aila. Purava is suffering. Pururava szenved. And so in the 11th canto, it's his song. És a 11. ének az ő dala, It's a song where he's describing the pains of his heart, ahol a szívének a fájdalmait írja le. suffering in separation from Urvashi. Az Urvasitól való elkülönülés szenvedését. And it's intense. És ez intenzív. He's in intense pain. Ő egy komoly fájdalomban van. And basically the Bhagavatam describes that Purava is a fool. És a Bhagavatam leírja, hogy Pururava egy bolond. Yeah, Bolond. Bolond. Because he's so attached to the material body of another. Mert ennyire ragaszkodik egy másik személynek az anyagi testéhez. He's overwhelmed with lamentation. Így felemészti a bánkódás. So eventually what he does is that he does some yagyas for the pleasure of the Gandharvas. És akkor végül egy-két jagját végez a Gandharvák örömére. And they supply him with a suitable companion, a replacement for Urvashi. És akkor végül egy megfelelő társal látják el, aki Urvasit helyettesíti. Her name is Agnisthali. Akinek Agnisthali a neve. And so they have union, És akkor egyesülnek. but he gives her up, he abandons her, De aztán végül Pururava feladja őt, because he's not satisfied. mert nem elégedett. He wants Urvashi. Mert ő Urvasit akar. Just like a child. Mint egy gyerek. You know, a child has a certain rattle. Van egy bizonyos csörgője egy gyereknek. Yeah, and you know, if the child throws a rattle, Hogy a gyerek eldobja a csörgőt, you can try and give some other toy to the child, adhatsz más játékot a but the gyereknek, child wants that rattle. de ő azt a csörgőt akarja. Yeah, it doesn't want anything else. Semmi mást. It's the nature of the mind. Ez az elme természete. Once the mind gets itself fixed on something, very difficult to let go, Hogyha az elme szilárdan ráfókuszál valamire, akkor nagyon nehéz ezt így because elengedni. the mind is like a child. Mert az elme olyan, mint egy gyerek. So Purava rejected this Agnisthali, Pururava elutasította Agnistálit, and he was just trying different ways to satiate his burning desire. és különböző módokat keresett, hogy kiengesztelje az égő vágyát. So it's described that on one occasion there was an ashwata tree. És akkor leírják, hogy egy bizonyos alkalommal volt egy asvatta fa. He took 2 twigs from this tree, Kivett 2 ágat ebből a fából. or 2 sticks. Yeah. Két botot. Yeah. And he began to rub these sticks together. Elkezdte ezeket összedörzsölni. And as he was rubbing, he created a fire. És ahogy dörzsölte ezeket, egy tüzet hozott létre. And through this somewhat supernatural process, És ezáltal a valamennyire mesterséges folyamat által his lusty desire was satisfied. a kies vágya kielégítődött. So from this, of course, the acharyas, they comment at length on this topic. Természetesen az ácsárják hosszasan kommentálnak erre. Purava realizes that the promises of happiness of this world Pururava rájön, hogy ennek a világnak az ígéretei a boldogságról, and lust is probably the most intense.
És valószínűleg a K ezek közül a legintenzívebb. But it applies to all types of happiness in this world. Ez mindenfajta boldogságra vonatkozik, ami ebből a világból származik. Ultimately, they let us down. Végül mind cserben hagynak. So, Krishna teaches us this in the Bhagavad Gita. Krishna meg ezt tanítja nekünk a Bhagavad Gitában. Kama esha, krodha esha, rajogun samudbhava, mahashano mahapapma, vidyanam eha vairinam. So Krishna describes in 337 of the Bhagavad Gita that this lust is born of the mode of passion. Krishna a Bhagavad Gita 3.37-ben leírja, hogy ez a K, ez a szenvedély kötőerejéből születik. Both lust and anger are very strong forces. Mind a K és a dű, ezek olyan erős hatalmak. And once they're there in the heart and mind, it's very difficult to control them. És hogyha ott vannak a szívben, meg az elmében, nagyon nehéz irányítani őket. It's the greatest all-devouring enemy of them all. Ők a mindent felemésztő bűnös ellenségek. And Purva, the story of Purva, why is the Bhagavatam describing such an elaborate story of a man who's so attached to a woman? Miért ír le a Bhagavatam ilyen történetet egy férfiról, aki ennyire ragaszkodik egy nőhöz? And he's in such a great dynasty, such great És personalities. olyan nagy dinasztiából, olyan nagy személyek, It can happen to anyone, bárkivel megtörténhet. and it should be avoided. És el kell kerülni. So in this pastime you see the conversation between Purva and Urvashi. Ebbe a kettelésbe látjátok a beszélgetés Pururava és Urvashi között. Urvashi instructs Purva. Urvashi utasítja Pururavát. She's telling him that actually you're attached to nothing. Azt mondja neki, hogy igazából te semmihez ragaszkodsz. As I'm speaking, it reminds me of Bilva Mangal Thakur. Ahogy beszélek erről, Bilva Mangal Thakur jut Bilva eszembe. Mangal Thakur is a man of great learning and knowledge and wisdom. Bilva Mangal Thakur egy nagyon tanult nagy személy. Very good upbringing. Nagyon jó neveltetése volt. But somehow, long story, he becomes attached to a prostitute. De mégis, egy hosszú történet, de egy prostituálthoz kezd el ragaszkodni. He becomes besotted, obsessed with her. Megszállottá válik. He's so obsessed with her that he's constantly thinking about her, and all he wants to do is spend time with her. És annyira megszállottá válik, hogy folyamatosan rá gondol, és csak vele akar időt tölteni. One day, Bilva Mangal Thakur's father dies. Egy nap Bilva Mangal Thakur apja meghal. He organizes his funeral. Megszervezi a temetését. He's doing all of the funeral rites. És akkor elvégzi ezeket a temetkezési rituálékokat. But he's telling the priest, get on with it, quick, quick. És mondja a papnak, hogy na csak esd túl rajta. I don't have time for all of this. Nincs Come erre on. időm. Gyorsan, gyerünk. It's the final rites for his father. Ez az apjának az utolsó rituáléja. But he wants him to do it as quick as possible. De szeretne túlesni rajta. Why? Miért? Because he wants to go and see Chintamani. Mert szeretne elmenni és látni Csintámanit. So he gets away from all of that stuff. És akkor végül különül ezektől a dolgoktól. And he's running to Chintamani. És fut Csintámanihoz. But there's a storm that day. De van egy vihar aznap. A huge storm. Egy hatalmas vihar. The river floods. És akkor a folyók megáradnak. Any sane person would think, okay, I'll go another day. Minden józan ember azt mondaná, oké, megyek egy másik nap. But he wasn't sane. De ő nem volt józan. He was maddened Teljesen meg volt by this őrülve. force. So he swam across the river És átúszott a folyón during this storm. a vihar alatt. Yeah. And all sorts of dangerous creatures were in the river. Mindenféle veszélyes állat volt a He folyóban. navigated all of that. És mind ezt így elnavigált közöttük. He came to Chintamani's abode, Eljött Csintámani lakhelyére, but no one was opening the door. és senki sem nyitott ajtót. So then he scaled the wall. Felmászott a falon. He thought it was a branch. Azt gondolta, hogy egy ág volt He ott. was pulling himself on a branch, És akkor húzza magát az ágon. but it was a snake. Egy kígyó volt. Eventually he got to the window Végül felért az ablakon. and he threw himself through the window Bedobta magát az ablakon. to safety. A biztonságba.
Chintamani's feet. egy Csintámani lábainál. And you know, he's in such a state, you know. És egy olyan állapotban van, You know, his father's just died. az apja meghalt, There's a storm. vihar van, He's swam across the river, átúszott a folyón. come in touch with so many dangerous animals, including the snake. Olyan sok veszélyes állattal kerül kapcsolatban, mint a kígyó. And then he's there in Chintamani's És feet. aztán ott van Csintámani lábainál. And he looks up at her. Felnéz rá, He did all of this mindezt megtette. for her. Érte. Actually, not for her, Nem érte. for himself. Magáért. Yeah. Ultimately, it's for himself. Csak magáért. It's not about her. Nem róla szól, It's about what she can give to him. hanem arról, hogy ő mit adhat neki. How much of the relationships of today's age are about the other person, and how much is it for ourselves? Ennek a modern világnak kapcsolatai mennyire szólnak a másik emberről, és mennyire szólnak magunkról. Atmendriya priti icha tare bale kam. When it's for ourselves, that is not love. That is called lust. Hogyha rólunk szól, az nem szeretet, az ké. He looks up at her, Felnéz rá, and she looks down at him, és ő meg lenéz ő rá, and she says, és azt mondja, "You fool. te bolond. If you had just a fraction of the intensity of interest that you do in me, in the Supreme Lord, in Krishna, Hogyha annak a ragaszkodásnak, amit irántam érzel, csak a töredékét a legfelsőbb Úr iránt éreznéd, then your life would actually be worth living. akkor érdemes lenne élned. Then your life would actually be of some value. Akkor lenne valami értelme az életednek. Because right now you're just wasting your life Mert jelenleg csak pazarlod az életedet. attached to this body, Úgyhogy ragaszkodsz ez a testhez, which is just made of blood, pus, stool and bile. amit csak vér, ürülék, genny, és mindezek az összetevők alkotnak. Prabhupada tells this story. Once there was a man and he was attracted to a woman. Prabhupád meséli ezt a történetet, hogy volt egyszer egy férfi, aki vonzott egy nőhöz, So then he followed her home. és akkor hazakövette. She saw which house she went into. He saw which house she went into. Látta, hogy melyik házba ment be. So then she went in the house and then he knocked on the door. És akkor a hölgy bement a házba, ő megkopogott utána az ajtón. And then she opened the door És kinyitotta az ajtót. and he proposed to her. És akkor ő pedig megkérte a kezét. And she said, "Come back in a week." Azt mondta, hogy gyere vissza egy hét múlva. He was confused. És össze volt zavarodva. But he said, "Okay, well, a week's better than nothing." És mondta, jó, hát egy hét az jobb, mint a semmi. So then he went back in a week's time Visszajött egy hét múlva. and he knocked on the same door. Kopogott ugyanazon az ajtón. And then the lady opened the door És egy idős hölgy nyitotta. and she was finished. És hát vége volt. He said, I think I got the wrong door. Szerintem a rossz ajtón kopogtam. And she said, no, this is the right place. I'm the same person. Nem, én ugyanaz a személy vagyok. She was what she had done is that she fasted for those 7 days. Igazából böjtölt azon a 7 napon keresztül. And all of the things that come out of the various orifices of the body, És mindazok a dolgok, amik a testnek a különböző kapuin jönnek ki, she'd put into a bucket. egy vödörbe rakta. She took laxatives. És akkor hashajtókat vett. And everything that came out, she put into a bucket És mindent, amit kijött, egy vödörbe helyezett. for a week. Egy hétig. So she said, this plus this bucket is that woman you're attached to 1 week ago. És azt mondta, hogy ez, meg ez a vödör, ez az a hölgy, akihez ragaszkodtál egy hete. He was shocked. Teljesen It was very eye-opening. Nagyon szemfelnyitó volt. Okay, so these examples, a man attached to a woman. Ezek példák egy férfiről, aki egy nőhöz The ragaszkodik. same, of course, applies the other way around. Ugyanez alkalmazható a másik irányba. And of course, the nature of the attachment from man to woman is a little different sometimes as opposed to what a woman has for a man. És természetesen a ragaszkodás természete, ami egy férfinak van egy nő fele, az más lehet természetileg, mint egy nőnek egy férfi. But the principles are still instructive. De az elvek azok még mindig eléggé tanulságosak. What are we actually attracted to? Mihez ragaszkodunk? So
Bilvamangal Thakur, the very woman that he's so attached to, she is preaching to him. Bilvamangal Thakur, az a hölgy, akihez ő ragaszkodik, ez a személy prédikál neki. And that's why it's so hard hitting. Ezért annyira üti meg. Because the very focus of his attachment is telling him how illusioned he is. Mert a ragaszkodásának a tárgya mondja neki, hogy mennyire illúzióban van. So these points also really come out in this pastime of Purava and Urvashi. És ezek a pontok feljönnek nagyon Purava és Urvashi kedvtelésében. So I recommend that devotees read the chapter 14. És ajánlom, hogy a bakták olvassák el a 4. fejezetet. But then there's also in the 11th canto there's a chapter called the Aila Gita. De a 11. énekben van egy Aila Gita nevű The Song of Purava. Purava éneke. Mourning. Ahogy kesereg. In deep pain and separation. Mély fájdalomban és elkülönülésben. So it's also very kind of amusing. Ez olyan lenyűgöző. But eye-opening. Olyan szemfelnyitó is egyben. Okay. So next, chapters 15 and 16. 15 és 16. fejezet következik. We are told of the pastime of Parshuram. Parashuram kedvteléséről hallunk. Parshuram is actually an incarnation of the Lord. Parashuram az Úr inkarnációja. And he comes he has various purposes to fulfill. És különböző célokkal jön el. So once, on one occasion, there's a king called Kartyavira Arjun. És akkor van egy ilyen nevű király. He became very powerful. Nagyon erőteljessé vált. He was so powerful that on one occasion he even held Ravana captive. Olyan erőteljessé vált, hogy egy alkalommal Rávanát is foglyul ejtette. Kartyavira Arjun, on one occasion, he audaciously stole the cow of Jamadagni. És egyszer nagyon vakmerően elrabolta Jamadagni király tehernét. It was a desire cow, Kamdenu Gai. Ez egy ilyen kívánságteljesítő tehén volt. So Parshuram, he arrived in the capital of Kartyavira Arjun. És Parashuram megérkezett az ő fővárosába. So Parshuram was the son of Jamadagni. Parashuram Jamadagninak volt a fia. Right, so because the king stole Jamadagni's cow. Mert a király ellopta Jamadagninak a ternét. Jamadagni was like a sage, brahmana. Jamadagni egy brahmana volt. Yeah. So his son Parshuram. Szóval az ő fia Parashuram. He went to the kingdom. Ő elment a királyságba. To retrieve the cow. Hogy visszaszerezze a tehenet. He killed all of the armies of Kartyavira Arjun. És Kartyavira Arjunnak az összes seregét lemészárolta. And then he confronted Kartyavira Arjun. És aztán szembesült a Kartyavira Arjunával. And Kartyavira Arjun had 1,000 arms. Kartyavira Arjunának 1000 karja volt. Parshuram cut them all off. Parashuram mindet levágta. And then he cut the head off. És aztán a fejet is levágta. Of Kartyavira Arjun. Kartyavira Arjunnak. So that's a little bit of violence. There's more coming. Szóval ez egy kis erőszak, de még több jön. Yeah. So Jamadagni heard about this. Jamadagni hallott erről. And he wasn't happy. És nem volt elég boldog. He said this amount of violence was excessive. Szóval ez túl sok erőszak volt. Cutting off all of his, first of all, killing all his armies. Elsősorban az egész seregét lemészárolta. Then cutting off his arms. Az összes kezét levágta. And then cutting off his head. És aztán a fejét. For a desire cow. Egy kívánságteljesítő tehén. So he said that was excessive. Ez kicsit túl sok volt. So then Jamadagni, the father of Parshuram, he said to him, okay, you have to do some penance. Jamadagni, az apja, azt mondta neki, hogy oké, most egy kicsit vezekelned kell. You have to atone for your sins. Vezekelned kell a bűnödért. So he instructed him to, sorry, this was, that's Kartyavira Arjun. He wanted him to go around to all of the holy places. Azt akart, hogy menjen el az összes zarándok helyre. So then Parshuram did so for 1 year. Parashuram ezt tette egy évig. So
That's one story of Parshuram. Ez egy történet Parashuramról. Second story. Második On történet. one occasion, this is all in the Bhagavatam, Ez mind a Bhagavatamban van egy alkalommal. Jamadagni sensed that his wife had been unchaste. Jamadagni érezte, hogy a felesége hűtlen volt, And he was very unhappy. és boldogtalan volt. Chastity, both woman for the man and man for the woman, that kind of loyalty is very, very important in Vedic culture. A hűség a férfi és a nő között mindkét irányban nagyon-nagyon fontos a védic kultúrában. Jamadagni was not ready to tolerate this unchastity. Jamadagni nem állt készen arra, hogy ezt tolerálja, ezt a hűtlenséget. So Jamadagni had many, many sons. Jamadagninak sok-sok fia volt. He instructed his sons, kill your mother. És akkor utasította a fiait, öljétek meg anyátokat. The son said, sorry, we can't do this. A fiak azt mondták, hogy bocsánat, ezt nem tudták. We can't kill our mother. Nem ölhetjük meg az anyánkat. You know, no matter what she's done, that's tough. Bármit is tett, ezt nem tehetjük meg. So then Jamadagni was very angry with them. Szóval Jamadagni nagyon haragudott rájuk. So then he told Parshuram, Elmondta Parashuramnak, kill them all. öld meg mindennyiukat. So Parshuram, he killed them all. Mindennyiukat megölte. And he killed the mother Megölte az anyát and his brothers. és a fivéreit. So then Jamadagni, he was pleased with Parshuram's obedience. És Jamadagni nagyon elégedett volt Parashuramnak az engedelmességével. So then he said, ask for a boon. What would you like? És azt mondta, hogy kérj egy áldást, mit szeretnél? So what do you think he asked for? Szerintetek mit kért? That they will all be brought back to life. Hogy mind visszatérnek az életbe. So Renuka, the mother, and all of the boys, all of the brothers, they were all brought back to life. Szóval Renuka, az anya és az összes fia visszatértek az élet közé. And they all lived happily ever after. És akkor boldogan éltek tovább, míg meg nem haltak. Now, that's another story, right? They didn't live happily ever after because that doesn't exist in the material world. But nem éltek boldogan, míg meg nem haltak, mert ez nem létezik az anyagi világban. Okay, so now Kartavira Arjun, remember he's still dead, right? És Kartavira Arjun, emlékezzetek, ő még mindig halott. His sons are very angry. Az ő fiai nagyon mérgesek. So they kill Parshuram's father, Jamadagni. Ők megölték Parashuram apját, Jamadagnit. So Parshuram was enraged. He was so angry. Szóval Parashuram dühös volt, nagyon-nagyon mérges volt. Jamadagni was a great saintly king. Jamadagni egy szent király volt. How could they kill his father? Hogyan ölhetik meg? And it showed that these Kshatriyas, Kartavira Arjun was a king, his sons were also Kshatriyas. És mondták, hogy Kartavira Arjun was a king, his sons were also therefore Kartavira Arjun egy Kshatriyas. király volt, és az ő fiai is kshatriyák. So Parshuram could see that the Kshatriyas, they killed a Brahmana. És akkor Parashuram látta, hogy a kshatriyák megöltek egy brahmanát. And that Brahmana was his father. És ez a brahman az apja volt. He could see that they had become very degraded. És akkor látta, hogy így nagyon degradáltá váltak. Because in Vedic culture, Brahmanas are very much respected. Mert a védikus kultúrában a brahmanákat nagyon tisztelik. And various other omens or observations led Parshuram to understand that actually these Kshatriyas need to be removed. És egyes más ómen, meg ilyen részlet, ami arra következtetésre juttatta Parashurámat, hogy a kshatriákat el kell távolítani. So then Parshuram killed the sons of Kartavira Arjun. És akkor Parashuram megölte Kartavira Arjun a fiait. And he went on to kill all of the Kshatriyas on the planet. És akkor utána folytatta, hogy az összes kshatriát megölje a bolygón. And he did so 21 times. És ezt megtette 21 alkalommal. So Parshuram killed all of the Kshatriyas on the planet 21 times. Parashuram 21-szer megölte az összes kshatriát a bolygón. It was a full-scale attack. Ez egy ilyen teljes erőbevetéses támadás volt. So it's pretty gruesome. Ez eléggé morbid. Like I said, there were rivers of blood. Ahogy mondtam, vérfolyók And özönlöttek. mountains of heads. És koponya hegyek.
Yeah, so there's a lot of Kshatriyas he killed. Nagyon sok satriát megölt. But what this led to was a re-establishment of peace and prosperity. Ez mihez vezetett? A béke és a virágzásnak az újra beállítására. Because these Kshatriyas were not acting properly. Mert ezek a kshatriyák nem viselkedtek normálisan. So they needed to be removed. They were a burden for the El earth. kellett őket távolítani, mert a földnek a terhei voltak. And it therefore led to, principled living in society again. És akkor újra elv szerint élt a társadalom ezután. Later, Parashuram took the head of Jamadagni, his father, and put it back to the body, and Jamadagni came back to life. Később Parashuram Jamadagni az apja fejét visszarakta a testéhez, és akkor újra életre kelt. But a relevant topic here is all of the violence that we see here. Egy nagyon releváns kérdés ebben a témában, hogy a sok erőszak, amit látunk itt. So if you read these chapters 14 and 15, it's intense. There's a lot of description of violence, cutting heads, blood everywhere. Hogyha olvassuk ezt a fejezetet, akkor nagyon sok leírás van az erőszakról, mindenhol fejek levágása, vér. Why is there so much intense violence? Miért van olyan sok intenzív és What is the durva purpose of all of these descriptions? erőszak ezekben? Mi ennek a célja? And let us not forget that this is not an ordinary person. Ne felejtsük el, hogy ez nem egy közönséges ember. This is not someone who's played too many, shooting computer games. Nem egy olyan valaki, aki túl sok lövöldözős játékot játszott. And therefore has a lot of violence pent up in their hearts. Ezért nagyon sok erőszak épült fel a szívében. This is an incarnation of the Lord. Ez az Úr inkarnációja. So the Lord has a purpose here. Az Úrnak van egy célja itt. So it's good to reflect on these things. Szóval jó ezekre reflektálni. There's only 18,000 verses in the Bhagavatam. Körülbelül 18,000 vers van a Bhagavatamban. I say only. Azt mondom, hogy csak. Because Krishna's pastimes and the pastimes of his devotees in incarnation is unlimited. Mert igazából Krishnának és a baktáinak a kedvtelése határtalan. So these are chapters of verses dedicated to violence. És ezek fejezetnyi versek, amik az erőszaknak vannak dedikálva. What is the purpose of all of this? Mi a célja mindennek? We should reflect. Reflektálnunk. So when you next read this, you can understand, okay, why would Shukadeva Goswami speak about this? És amikor ezt olvassuk, akkor reflektálnunk kell, miért beszélne erről Shukadeva Goswami? Why has Vyasadeva chosen these to pen? Miért ezt választotta Vyasadeva, hogy ezt írja le? So one aspect is that it attracts the devotees. Egy aspektus ennek, hogy ez vonzza a baktákat. But devotees are so peaceful. Tehát a bakták olyan békések. Why do devotees want to hear about this? Miért akarnának erről hallani? Because a devotee understands that anything the Lord does is his pastime. Mert egy bakta érti, hogy bármi, amit az Úr tesz, az az ő kedvtelése. It's not ordinary violence. Ez nem hétköznapi erőszak. This is the Lord's play. Ez az Úr kedvtelése. It can be difficult. Ez azért lehet nehéz ezt befogadni. Because this is blood and guts. People are dying. Mert ez vér, gyomor, az emberek meghalnak. Have we come to terms with what death is? Megbékéltünk már az, hogy mi a halál. It's changing of clothes. A ruhának a ruhálevétele. And if the Lord is doing the killing, És hogyha az Úr csinálja a gyilkolást, then all of those people are great beneficiaries. akkor ezek a személyek, ezek mind haszonélvezők. So actually this is the Lord's divine play. Szóval ez az Úrnak az isteni színjátéka. Yeah, it's like there's no harmful effects of this seeming violence. Nincsen erőszakos visszahatása ezeknek ennek a felszínes erőszaknak nincsen semmilyen maradandó visszahatása. Yeah, so it's the Lord's pastime. Ez az Úrnak a kedvtelése. Number two, it brings about an absorption for the devotees. És akkor ez hoz egy bizonyos elmélyedettséget a baktáknak. When we see the Lord engaging in battle, amikor látjuk, hogy az Úr csatában van, it draws the devotee in. akkor ez így bevonza a baktát. It intensifies the experience of the devotee. Ez így növeli a baktának az A élményét. devotee has a fear, a concern for the Lord.
A baktának van egy ilyen aggodalma az Úrért. A deeper dependence on him. Egy mélyebb függés rajta. A devotee is on the edge of his seat. What's going to happen next? A bakta a széke szélén ül már, mi fog történni? And in this way, the mind becomes more and more absorbed in the pastimes. És akkor így az elme egyre elmélyültebb lesz a kezdtelésekben. Another aspect is that it brings about some variation. Egy kis változatosságot hoz. Variation in Krishna's pastimes. Egy kis változatosságot hoz a kezdtelésekben. For Krishna. Krishnáért. See, because in the spiritual world, there's no real demons. Mert a lelki világban nincsenek démonok. There's only the memory of demons. Csak a démonok emléke van. Or the, what's the word? The rumor that there's demons. Csak a pletykák, hogy létezik a démon. What if a demon comes? A rémhírek, mi van, hogyha jön egy démon? Yeah, maybe there's a demon coming. Lehet, hogy jön egy démon. We heard that in the past, these demons came and did this, this and this. Hallottuk, hogy a múltban jöttek ezek a démonok, és ezt meg azt csinálták. So all of this gives rise to emotions. És mindez segít bizonyos érzelmeknek feljönni. So if we feel certain emotions, then Krishna must also experience them, or at least have access to those emotions. Hogyha bizonyos érzésekhez van hozzáférésünk, akkor biztos, hogy Krishnának is van vele dolga. But if in the spiritual world there's no real demons, de hogyha a lelki világban nincsenek valódi démonok, then Krishna comes here in order to experience that rasa. Akkor Krishna idejön azért, hogy megtapasztalja ezt a rasszát. It's called the virya ras. Ezt virya raszának chivalry. hívják. Ezt a lovagiasságnak hívják. Yeah. And so Krishna wants to experience a bit of fighting. So Krishna ezt meg akarja tapasztalni, egy kis harc. So one reason, for example, in the third canto we hear about Jai and Vijay. Ezért hallunk a harmadik énekben Jairól és Vijayról. Yeah, they're cursed by the four Kumaras. Meg átkozza a 4 kumára. That they're banished from the Vaikuntha planets. Hogy száműzetve lesznek a Vaikuntha bolygókról. And they have the choice: 3 births as demons or 7 births as devotees. Választhatnak, hogy 3 születés démonokként, vagy 7 születés baktáként. Which is preferable? Melyik jobb? They choose 3 births as demons. Ők a démonkénti 3 The születést shorter the választják. better. Mert rövidebb, annál jobb. But really the function of this is that the Lord can experience fighting. De igazából ennek a funkciója az, hogy az Úr megtapasztalhatja a harcolást. It's an experience. Ez egy élmény. Yeah, when you were a child, then maybe you had some fighting with your siblings. Amikor gyerek voltál, akkor lehet, hogy te is így harcoltál a gyermekeiddel. I did. Én igen. And yeah, it's a rasa, it's an experience, it's an exchange. És van benne egy rassza, van egy élmény, egy ilyen viszontlás. Yeah, so they say variety is a spice of life. Azt mondják, hogy a változatosság az az életnek a fűszere. Yeah, you have this? Yeah. No. Yeah. Minek? Okay. Then another reason why is for purification. És a másik oka az a tisztulás. Purification of the demons. A démonok tisztulásáért. Yeah, if punishing the demons, ultimately this is an act of mercy. A démonok büntetés az végső soron kegy. Because when they are corrected by Krishna, their hearts become purified. Mert hogyha Krishna javítja ki őket, akkor tisztul a szívük. Demons have a deeply distorted consciousness. A démonoknak egy mélyen eltorzult tudatuk van. And therefore sometimes strong measures are required in order to correct them. És ezért néha erős metódus kell ahhoz, hogy ezt így javítsák. So Krishna responds to an individual according to their mentality, according to their És akkor consciousness. Krishna az egyénnek a mentalitásához illően, a tudatához illően válaszol. So all of these Kshatriyas, they had a demoniac mentality. Ezeknek a ksatriáknak egy ilyen démonikus mentalitás. And therefore Krishna is correcting them. Ezért Krishna kijavítja őket. And finally, it's instruction. És akkor végül az utasítás, tanítás. Krishna is teaching everyone. Krishna tanít mindenkit. He's warning everyone against harmful behavior. Figyelmeztet mindenkit az erőszakos viselkedés ellen. If anyone abuses their position, Ha bárki visszaél a pozíciójával, if anyone abuses those people who are their dependents, ha bárki kihasználja az ő alattvalóit, then if peaceful means fail,
akkor hogyha békés módszerek elbuknak, then force will be used. akkor az erőszak lesz alkalmazva. So we see in the Mahabharata, for example, Krishna was trying to avoid war. Láthatjuk a Mahabharatában, hogy Krishna próbálja elkerülni a háborút. He went to great lengths to És avoid akkor- war, És akkor nagy távlatokon ment csak ezért, to avoid destruction and death. hogy elkerülje az elpusztulást, a halált. But it was a last resort. De ez volt az utolsó menedék. And we can see that although in our scriptures there may be description of fighting and warfare, És akkor láthatjuk, hogy annak ellenére, hogy a leírásainkban lehet szó harcról, háborúról, this person's head was cut off and that person's head was cut off, ennek a személynek vágták le a fejét, annak a személynek. you don't find that in the name of the Vedic tradition people go out and kill. Nem látod azt, hogy a védikus kultúra nevében kimennek az emberek és ölnek. Bhagavad Gita, the book of the Hindus, Bhagavad Gita hindu könyve, set on a battlefield. egy csatamezőn van. 640 million people die on this battlefield. 640 millió ember hal meg ezen a csatamezőn. Krishna is telling the main proponent, Arjun, fight and kill. Krishna a fő résztvevőnek, Arjunának mondja, harcolj és ölj. But people do not use the Bhagavad Gita as a message of De violence. az emberek nem használják a Bhagavad Gitát az erőszak üzeneteként. Because anyone who understands a little bit deeper Bárki, aki mélyebben érti, understands that actually there's no encouragement for us to get engaged in violence in any way, Érti. shape or form. hogy itt nincsen semmi biztatás az erőszakra. The basis is, of course, peace and harmony. Az alap az a béke és a harmónia. But sometimes in order to bring that about, violence may be required. És néha az, hogy ahhoz, hogy ez megvalósuljon, erre az erőszakra lehet szükség. Okay, we're going to stop there. Itt fogunk megállni. Are there any questions? Vannak kérdések? Okay, we'll go for a break and we'll have questions at the end. A szünet, és akkor a végén lesznek kérdések. 10 minutes, please. Grantaraj Śrīmad-Bhāgavatam ki jai. Jaj. Okay, Hare Krishna. Hare Krishna. So we continue Folytatjuk with the Soma-vaṁśa. a Soma-vaṁśával. Various other personalities. So we've just been through Purva and Urvashi Ugye Purva és Urvasi történetén vagyunk and túl. the seeming violence of Parshuram. A Parasurámnak a látszólagos erőszakja. Now we've got a few other stories. Van még egy pár szép történet a tarsainkban. It's pastime of Yayati, King Yayati and Devyani. Jajáti és Devyani története. Then there's Bharat Maharaj and Rantidev. Bharat Maharaj és Rantidev története. A little bit about Bhishma and the Pandavas. Egy kicsit beszélünk Bhishmáról és a Pándavákról, And then more names. és még további nevek jönnek. So all of these personalities, remember, are part of the Moon Dynasty. Emlékezzünk, hogy mindezek a személyek a Hold dinasztiának a tagjai. So Purva we spoke about. Beszéltünk Puraraváról, And then from Ayu was coming in his kind of chain was coming Parshuram. Ájú vonalában jelenik meg Parasurám, Now we're back here. We're going to speak a little bit about Yayati akkor egy kicsit beszélünk Jajátiról, and various other personalities leading to at the very end of the 9th canto. és további személyiségek, akik aztán elvezetnek minket a 9. ének végén. Krishna. So, Bocsánat, Krishnához. so once upon a time, Hol volt, hol nem volt. there was two girls, Volt két lány, Devyani and Shamishta. Devyani és Shamishta. Samista. Sharmishta. Sármista. Devyani was the daughter of Shukracharya. Devyani Sukrácsárjának a lánya volt. Who remembers who is Ki Shukracharya? emlékszik rá, hogy ki az a Sukrácsárja? A démonok lelki tanítómestere. Yes. So Shukracharya was, and you may remember from the 8th canto with the pastime of Bali Maharaj. Ugye a Bali Maharaj történetéből emlékezhetünk a 8. énekből Sukrácsárjára. The Shukracharya was a little mixed in his devotion. Tehát az ő odaadása egy vegyes volt. He didn't want Bali Maharaj to give Vamanadev, the Supreme Lord,
3 steps of land. Ő nem akarta, hogy Bali Maharaj Vámanadevnek, a legfelsőbb úrnak adjon 3 lépésnyi földet. He didn't want to give the Lord everything that Bali Maharaj owned. Nem akarta, hogy Bali Maharaj odaadjon mindent, amilyen van. So he was trying to stop Bali Maharaj from surrendering to the Lord. Tehát megpróbálta megakadályozni Bali Maharajot abba, hogy meghódoljon az úrnak. What kind of a spiritual master is that? Miféle lelki tanítómester az ilyen? Emil, don't surrender to Dynasty Vijay Gauranga. Emil, ne hódolj meg Dayalnitai Vijay Gauranga. Don't serve them. Ne szolgáld őket. Don't do kirtan for them. Ne kirtanozz nekik. Don't come to the morning program, Emil. Ne gyere a reggeli programra. Don't chant Hare Krishna. Ne énekeld Hare Krishnát. Don't distribute Srila Prabhupada's books. Ne osztogasd Prabhupád könyveit. Do you accept me as your guru? Akkor elfogadsz engem, mint a gurudat? You should reject such a guru. Az ilyen gurut el kell utasítani. Is that clear, Emil? Ez világos? So Shukracharya was telling Bali, don't surrender. Tehát Shukracharya azt mondta Balinak, hogy ne hódolj meg. And he said he had a daughter, her name was Devyani. Volt egy lánya, akit Devyaninak hívtak. Now Devyani was, she was bathing with her friends. A barátnőivel, feltételezem, fürdött. And then Lord Shiva came by. És akkor arra járt az Úr Shiva So they all történetesen. scrambled for their clothes. Az mind rohantak, hogy fölvegyék a ruháikat. Now Sharmishta, she took Devyani's clothes by accident. Véletlenül Sharmishta felvette Devyani ruháját, véletlenül. And she put them on. Felvette őket. You know, they were a little panicked and, uncomfortable, so she put on her clothes by accident. Tehát ez kicsit kényelmetlen volt, hát véletlenül felvette. So Devyani was so angry with Sharmishta. Devyani nagyon megharagudott Sharmishtára. And Sharmishta was angry back. A Sharmishta is dühös lett a They másikra. fought. Összeverekedtek. And Sharmishta took Devyani and threw her into a well. És Sharmishta megfogta Devyanit, és bedobta egy kútba. So Devyani was the daughter of Shukracharya. De Devyani Shukracharyanak a lánya volt. So King Yayati, he went to the same well looking for some water. Jajati király ugyanez a kúthoz ment, hogy valami vizet merjen, And then he heard some cries from the well, help me, help és me. hallott ilyen segélykiáltásokat, hallott a kút Please, mélyéből. someone help me. Kérem, segítsen valaki, jöjjön már valaki. And so Yayati he helped her out of the well. Tehát Jajati kimentette a kútból. He was the knight in shining armor. Sorry, night? The knight in shining armor. You know this phrase? So Igen, a lovag ja igen, tehát a királyfi a fehér lovon, vagy mit tudom, Yeah. tehát a ragyogó páncéljában a lovag. yes, igen. exactly. Yeah. So he saved Devyani. Megmentette, He helped her out of the well, kisegítette a kútból, brought her to safety, biztonságba helyezte, carried her out, és 2 kezével hordozta. looked into her eyes, Belenézett a szemeibe, and they married each other. és akkor házasságot kötöttek. So this was the love story of Yayati and Devyani. Ez Jajatinak és Devyaninak a szerelmi története. It was an unconventional marriage Ez egy nem szokványos házasság volt, because in Vedic culture there is Anulom and Pratilom. ugye a védikus kultúrában van ez a kétféle. So Anulom is allowed. A megengedett, It's based on the caste system. és az a kasztrendszeren alapul. Of course, we all know, I don't need to say it, that this is not the perverted caste system that we see today, but is the original caste system which Krishna gave. Gyorsan hozzátesszük, hogy tudjuk, hogy ez nem a mai eltorzult kasztrendszer, hanem az eredeti. A Brahmana man can marry a Kshatriya woman, Egy brahmana férfi elvehet egy kshatriya feleséget, but a Brahmana woman should not marry a Kshatriya man. de egy brahmana nő nem mehet hozzá egy kshatriya férfihez. The man should be of a higher varna, if not the same. Hogyha nem ugyanaz a varna, akkor a férjnek kell magasabb varnájúnak lenni. So in this case, Devyani was the daughter of
Shukracharya, and therefore she's a Brahmani. Tehát akkor a Devyani egy brahmanának, tehát Sukrácsáryának volt a lánya. So she was a Brahmani, and Yayati was a king, and therefore he's a Kshatriya. Yayati viszont király volt, tehát Kshatriya. Yeah, so a Brahmani marrying a Kshatriya male is Pratilom. Tehát ugye ez a házasság, hogy egy brahmana nő egy kshatriya férfihez menjen, ez a szabályok ellen való. Not a good match. Nem jó passzoltak egymáshoz. Anyway, that happened. Mégis megtörtént. Now Shukracharya said, okay, Devyani, yes, you can marry him. Sukrácsária megengedte, jó, rendben van, Devyani, hozzámehetsz, But on one condition. de egy feltételt szabok. That condition is that that Yayati, he cannot unite with Sharmishta. Aha. A feltétel az, hogy Yayati nem egyesülhet Sarmistával. Yeah, because Sharmishta had offended Devyani. Mert Sarmista megsértette Devyanit. And she was very attractive. És hát ugye nagyon vonzó volt a hölgy. So Yayati was not allowed to have connection with Sharmishta. Tehát Yayatinak nem volt szabad kapcsolatban lenni Sarmistával. Of course it was particularly relevant because Shukracharya, because to punish Sharmishta, they made Sharmishta the maidservant of Devyani. Ez azért különösen releváns, mert a büntetésből Sarmistát Devyani szolgáló lányává tették. Sorry. So Sharmishta is now the maidservant of Devyani. Tehát Sarmista most Devyaninak a szobalánya. Devyani gets married to Yayati. Devyani feleségül megy Yayatihoz. But the father of Devyani says, okay, but Yayati, you have nothing to do with Sharmishta, okay? De az apa azt mondja, hogy Yayati, neked Sarmista coki. Okay. Okay, so then, whoops. Szép, nem? This is my screensaver. Shishidhanitaya Vijay Karanga ki. Jai. Jai. Okay. Okay. Right. So now what happens? Na de hát mi történt? You know what happens, when someone tells you not to do something. Ha valaki azt mondja, hogy ezt nem szabad. So if I say to you now, don't think of a pink elephant. Ha azt mondja neked, hogy nem szabad a lila elefántra gondolni. What do? Akkor mit csinálsz? Think of a pink elephant. Hát akkor egy lila So elefántra gondolni. Shukracharya had told Yayati nothing to do with Sharmishta. Stay away from Sharmishta. Tehát ugye Sukrácsária megmondta Yayatinak, hogy csak semmi közeledés Sarmistához. So then what does he do? Hát akkor mi lesz ebből? Yayati ends up having union with Sharmishta. Hát ebből persze az lett, hogy a Yayati egyesült Sarmistával. So and this is a problem. Hát ez gond. So then what happens next? Mi történik ezután? Shukracharya comes. Jön Sukrácsária, and he curses Maharaj Yayati. És megátkozza Yayati. He says, you're enjoying your youth. Most élvezed a fiatalságodat. Your senses are being engaged in such terrible sense gratification. Az érzékeidet ilyen szörnyű érzékkielégítésbe foglaltad le. You're just a lusty sense enjoyer. Te csak egy kélyes élvező vagy. So Shukracharya cursed Yayati to become old and decrepit. Tehát Sukrácsária megátkozta Yayatit, hogy ilyen öreg és rokkant legyen, mint én. So, like myself. Like myself. And so Yayati, he was, attached. Yayati nagyon ragaszkodott. I'm so sorry, forgive me. Jaj, bocsáss meg. Please. Bocsáss meg nekem, kérlek. Please, I'll do anything. Just please give me some. I want my youth.
De kérlek, bocsáss meg, én bármire hajlandó vagyok, de szeretném visszakapni a fiatalságomat. So then Shukracharya said, okay, if you find a young person with whom you can swap your youth and get back your youth, then you can have your youth back. Jó, ha találsz egy olyan fiatalt, aki hajlandó elcserélni veled a fiatalságot az öregségedre, akkor lehet. But they will become old. De akkor viszont ő meg fog öregedni. So then Yayati said, okay. Ja, hát azt mondta, rendben. So then he went to his sons. Akkor elment a fiaihoz. He had 4 sons. 4 fia volt. And they all refused. De mindegyik But visszautasította. then he had a 5th son. De volt egy 5. His fia. name was Puru. Purunak hívták. And he negotiated with him. És ő vele tárgyalt. And Puru said, okay, father, whatever you'd like. És azt mondta Puru, hogy apám, amit akarsz. So Yayati gave his old age to his youngest son, Puru. És a Yayati átadta az öregségét a legkisebb fiának, Purunak. And he snatched Puru's youth from him. És elragadta Puru fiatalságát. And he became a young man again. És ismét fiatal ember lett. And in this way, Yayati could again enjoy. És így Yayati ismét tudott élvezni. The desire to enjoy is so strong. Az élvezet iránti vágy az olyan erős. And if you look in the world around us, people will do so many terrible things simply to enjoy these Ha senses. körbenéztek a világban, rengeteg borzasztó dolgot láttok, amit az emberek csak azért csinálnak, hogy az érzékeiket élvezhessék. So in this way, Yayati enjoyed for 1,000 years. Így módon Yayati 1000 évig élvezett. But after that time, a long time, De ugye hát jön az idő múlik, but after all of this enjoyment, Yayati was empty. de mindezután a sok élvezet után a Yayati üresnek érezte magát. Unsatisfied. Elégedetlen volt. And ultimately, he became disgusted with material sense És végül gratification. aztán beleundorodott az anyagi élvezetbe. See, there's different ways that Vedic literatures describe how one can ultimately turn to God. A védikus irodalomban sokféle forgatókönyv van arra, hogyan fordul valaki Istenhez. There are various different processes. Különféle folyamatok vannak. One of those processes is the least recommended. Az egyik ilyen folyamat olyan, amit a legkevésbé ajánlanak, And that's to become exhausted. az, amikor valami kimerül. That you engage in so much sense gratification that ultimately, eventually, one becomes exhausted. Tehát ez az a forgatókönyv, amikor valaki annyira túltolja az érzéki elégítést, hogy már kimerül bele. I think some people try that process, Vannak emberek, akik ezt próbálják, but it takes a long, long time de nagyon-nagyon hosszú ideig tart. and ultimately for it to really be uprooted. Tehát, hogy ezt az érzékelítés utáni vágyat végképp kigyomlálják a szívből. That probably never happens through this process. Hát ez a folyamat ez nem is eredményes. Because still one will die and then get back a young, youthful body, and the desire to enjoy is still there. Tehát ha valaki ezt a pályát követi, akkor öregen meghal, és visszajön egy fiatal új testbe, és folytatja tovább. So the only way to really uproot the desire Ennek a vágynak a végképp kitépése is by getting a higher taste, az úgy megy, hogyha egy magasabb ízt kapunk. is by engaging in a relationship with the Lord. Hogyha az Úrral való kapcsolatba lépünk. A pure, unadulterated relationship. És pedig egy tiszta, szennyezetlen kapcsolatot And in építünk that way ki. an individual gets a higher taste. És akkor így az egyén egy magasabb ízhez jut. So again, this is another story. We heard about Purva and Urvashi. This is another story, Maharaj Yayati, who is engaging in lustful desire and enjoyment of the senses, but ultimately remains unsatisfied. Ugye Purva és Urvasi története után ez a Yayati története, ez is ugye ezt ismétli meg, tehát ezt az érzékeléshez való ragaszkodást. And the dangers and the pain that comes with it. És milyen veszélyekkel és fájdalmakkal jár ez. So Yayati eventually he becomes, God conscious.
Végül is aztán Jayati Isten tudatossá válik. He gives the youth back to his son Puru, Visszaadja a fiatalságot Puru fiának, and he renounces his kingdom and goes to the forest. és lemond a királyságáról és megy az erdőbe. So this is a story of Maharaj Yayati. És ez tehát Jayati Maharajnak a története. Any questions on that? Van-e kérdés ehhez? Okay. So, next story. Következő történet. So these are instructive Ezek pastimes. nagyon tanulságos kettelések. They require reflection. Ezen el kell gondolkozni. We're just running through. Tehát most végigszaladunk ezen. Some familiarity will be there with the pastimes, hopefully after this. Kicsit ismerősségké válnak ezek a kettelések. But the reason they're there is that we reflect on it. De igazán az a jó, hogyha ezeken elgondolkozunk. Reflect on our own lives. Hogy ezek a mi életünkben mennyire relevánsak. These are meant to be transformative. Ezek azért vannak, hogy megváltoztassanak minket. They're meant to warn us. Figyelmeztetésül They're szolgálnak, meant to guide us. meg iránymutatásul. But that's not automatic. De ez nem magától van. We have to engage in that process of reflection. Nekünk magunknak is át kell adni magunkat ennek a folyamatnak azzal, hogy elgondolkozunk ezeken a történeteken. Okay, now, Bara and Rantidev. Most Marat és Rantidev története. So we heard about Vishvamitra Muni. Hallottunk Vishvamitra Muniról. Does anyone remember this name? Emlékezik valaki erre a névre? Who is Vishvamitra Muni? Ki az a Vishvamitra Muni? Vishvamitra. Yes. Sorry? Of the Sun Dynasty. Part of the? Reverie where? So we spoke about him 2 weeks ago when we were talking about Ramayana. A Ramayannál két hete volt róla szó. He comes in order to take Ram to the forest and defend the sacrifices of the sages. Ugye Rámát az erdőbe elvitte, hogy megvédje a bölcseknek az áldozatát. He's a great sage. Ő egy nagy bölcs. Great learning and austerity. Nagy tudású és nagyon lemondott személy. Austerity is a qualification. Austerity is a qualification. Ugye a lemondás az egyfajta képesítés. However, there's a famous story which is recalled, I think, in the Mahabharata, if not Azt the hiszem a Mahabharatban van egy Ramayana. történet, vagy a Ramayanban. And Menaka comes. She's another Apsara, or dancing girl from heaven. Menuka, az is egy ilyen apszara, azaz egy ilyen táncos nő a mennyei bolygókról. They're attracted to these sages. És ezek vonzerőt gyakoroltak a bölcsekre. These sages, it's not that they have fast cars and, big houses, big bank balance. Tehát ezek a bölcsek nem olyanok, hogy itt ilyen gyors versenyautójuk van, meg hogy vastag bankszámlájuk. They have good qualities. Jó tulajdonságaik vannak. A sophisticated person is attracted to qualities. Egy igazán fejlett személy az a tulajdonságokhoz vonzódik. Rather than externals, what's really attractive is internals. Tehát nem a külsőségekhez vonzódik, hanem a belső értékekhez. So these sages are actually very attractive. Tehát ezek a bölcsek, ezek tulajdonképpen nagyon vonzóak. And we see throughout the literatures many great souls want to give their daughters to these sages. És ha az irodalmat áttekintjük, nagyon sok bölcs van, aki a lányát ilyen személyekhez akarja a feleségül. In the third canto, például a harmadik énekben, Kardama Muni is married to Devahuti. Kardama Muni házasságot köt Devahutival. Devahuti's parents are Kik a szülei Devahutinak? Swayambhuva and Shatarupa. És Shatarupa. Yeah, so they are living in a palatial environment. Tehát ők egy ilyen
palotában élnek, but Devahuti is given off to Kardama Muni, who's living in the forest. de mégis Devahutit feleségül adják Kardama Munihoz, és az erdőbe, kunyhóba laknak. Because he has such good qualities. Mert olyan tulajdonságai vannak. He's a sage of great learning and sense control, mind control. Nagy tudású bölcs, aki ura az érzékeinek és az elméjének. Okay, so Vishwamitra Muni and Menaka, they unite. Vishwamitra Muni és Menuka egyesülnek, And they have a daughter called Shakuntala. és lesz ez a lányuk, ez a Shakuntala. Shakuntala meets a king called Dushmanta. Shakuntala találkozik egy Dushmanta nevű királlyal, And from their union comes Bharat. és az ő egyesülésükből születik Bharat. There are various Bharats in the Vedic history. A védikus történetben nagyon sok Bharat van. There's Lord Ram's younger brother Bharat. Ugye az úr Ráma fiatal öccse az Bharat. In the 5th canto we hear about Bharat Maharaj, who gets to Bhava but then falls because of a deer. Az 5. énekben hallunk Bharatról, aki a világ királya, aztán még leesik egy őz miatt. This is a third Bharat. Ez egy harmadik Bharat. This Bharat was very brave, very strong. Ez egy nagyon bátor, nagyon erős személy. Long story, he stays with Shakuntala and is brought up in the forest. Tehát egy hosszú történet, Shakuntalával az erdőben laknak. He's wrestling with lions. Ez olyan erős volt, hogy oroszlánokkal birkózott. Yeah, so he's very strong and brave. Nagyon bátor, erős. In Bharat's line comes Rantidev, Bharat vonalában jelenik meg Rantidev a few generations down. néhány nemzedék után. Rantidev is famous for one key incident. Rantidev egy kulcsfontosságú epizód miatt híres, And it's very instructive for us. és ez nagyon tanulságos a számunkra. On one occasion, Rantidev was fasting from food and water for 48 days. Egy alkalommal Rantidev 48 napig böjtölt, száraz böjtöt I used to do, for Ekadashi, I used to do dry fast. Ugye, és az Ekadasi meg ugye száraz bőtöt tart. And I did this for a few years, every Ekadashi. Ja, tartottam. Ugye minden Ekadasin száraz bőtöt tartottam. And so, yeah, it's an achievement, you know. Ugye ez egy eredmény. 48 days. 48. At least I felt it was at that time, you know. It's like, you know. Akkoriban legalábbis így éreztem. Yeah. Rantidev was fasting for 48 days. Rantidev 48 napig száraz bőtöt tartott. Just as he was about to open his fast. Break his fast, sorry. Igen. Amikor ő éppen meg akarta törni a bőtjét. Imagine he's got a nice meal in front of him. Képzeld el, hogy egy szép kis, finom kis lakoma van előtte. He's a little peckish, he's a little hungry. Hát van egy kis, azért van étvágya. And he's just about to eat. Éppen akkor akar enni. And then a brahmana comes. És akkor jön egy brahmana. And what do? You have to give the brahmana respect. Persze, hát a brahmanát megetetjük. And you can't eat, and the brahmana has nothing. Tehát azt nem lehet, hogy én eszem, és a brahmanának meg nincs semmilyen. So then he offers him a place to sit, and he offers him some prasadam. És hát természetesen helyjel kínálja, és étellel kínálja. He must feed the brahmana. Tehát muszáj a brahmanákat etetni. So the brahmana takes half of what he has. A brahmana megeszi az étel felét. And then the brahmana left satisfied. Akkor a brahmana elégedetten távozik. So then Rantidev went back and is just about to eat. És Rantidev már majdnem enne. His mouth is watering. Már a nyála kicsordul. Yeah, and he's just about to start, and then a shudra comes. Amit már enne, erre jön egy shudra. He's hungry. Éhes. He's a guest. Vendég. You have to give him food. Muszáj adni neki ételt. But no, he's a shudra. Tehát ez egy shudra. I mean, okay,
respecting the brahmanas, serving the brahmanas, that's normal. Ugye a brahmanák szolgálata, tisztelete az normális. He's a kshatriya, it's his duty to serve the Tehát brahmanas. ugye egy kshatriya, tehát neki kötelessége a brahmanákat But szolgálni. this is just a shudra. Tehát ez csak egy shudra. Why serve a shudra? Most miért szolgáljuk ezt But a that wasn't shudrát? Rantidev's mood. De nem ez volt Rantidevnek a Rantidev wanted hangulata. to serve whoever came. Rantidev kész volt arra, hogy bárkit szolgáljon, aki megjelenik. He didn't differentiate, he wanted to serve. Ő nem válogatott. So then Szolgálni akar. he offered the shudra his food. Felajánlta a sudrának az ételét. And the shudra accepted. A sudra elfogadta. So Rantidev's portion is getting smaller and smaller. A Rantidev adagja egyre csökkent. But he's still got some left. De azért mégis volt valami. And he's hungry. És nagyon éhes. So then he's just about to eat. Hát akkor most már tényleg neki látna enni. And he's just imagining how it would feel to put these morsels of food into his mouth. És képzeljétek azt az érzést, hogy 48 nap után végre valami ételt tesz a szájába. And he's just about to eat, and then Amint elkezd enni, erre another guest comes. megint jön egy vendég. It's described that he's an Aditi. Aditi érkezik. Aditi. Diti means date. He's an Aditi. It's a word. Aha, Yeah, it's a Sanskrit word. igen, szanszkrit szó. Diti means date. A dátum, like Yes. Oké, tehát akkor Diti means diti az date. dátum. Aditi means without date, Aha. Aditi azt jelenti, hogy dátum nélkül. without time. Uninvited? Someone comes unannounced, uninvited, Tehát unplanned. valaki jön, aki nem volt bejelentve, Ja. meg nem volt időpontja. So this Aditi is a name for a guest in Vedic culture who is unannounced. Aha. Tehát ezt a védikus kultúrában Aditinek azt a vendéget hívják, aki csak úgy megjelenik előzetes bejelentés nélkül. Actually, Srila Prabhupada says in one purport Ez Srila Prabhupáda az egyik magyarázatban írja. that when a householder cooks, Amikor egy családos főz, then before eating, akkor mielőtt eszik, he should open the door ki kell nyitni az ajtót, and he should shout out, "Anyone there? Anyone hungry? Please come." és ki kell kiabálni, hogy bárki, aki éhes, jöjjön. Is jöjjön és anyone egyen. there? Van itt valaki? Anyone hungry? Please Valaki come. éhes, gyertek, jöjjön. 3 times. Ezt 3-szor el kell They should mondani. shout out. És kiabálni hangosan. And if anyone comes, És hogyha bárki jön, whoever that is, bárki legyen az, however they're dressed, however they look, akárhogy van öltözve, akárhogy néz ki, whatever language they speak, bármilyen nyelven beszél, you should feed them. akkor meg kell etetni. This is the culture. Ez a kultúra. So this Aditi came along, Hát akkor jön egy ilyen Aditi, an uninvited guest. hívatlan vendég, And he has to be fed. és meg kell etetni. I'm expressing this, but Rantidev doesn't have any of this feeling in his Én most heart. ezt így eljátszom nektek, de Rantidevnek a szívében semmi nem volt. This is how we may feel. Ez az, ahogyan mi érezzünk, Because érezhetünk. But Rantidev just wants to give. De Rantidev csak adni akar. He's so generous. Nagyvonalú. There's no question in his mind or heart. Nincs egy semmilyen kérdés a szívében vagy az He elméjében. wants to serve. Csak szolgálni akar. So whatever morsels were left, he happily, gladly gives to És azt a this. pár falatot, ami guest. még maradt, azt boldogan odaadja. And the guest happily takes the food. És a vendég örömmel elfogadta az ételt. We're thinking, he doesn't even think that I may be hungry. Lehet, hogy azt gondolja, hogy én nem is vagyok éhes. No, yeah, he's not thinking. This uninvited guest doesn't even consider that I may be hungry. Hát ide jön ez a hivatlan vendég, és nem gondolja, hogy én is éhes vagyok. Can't he see that he's taken everything from my plate? Now my plate is empty. Nem látja, hogy most mindent levett a tálcámról, most már üres. Doesn't he have any consideration? Semmi tekintettel nincs rám. But Rantidev happily gives. De Rantidev boldogan mindent odaad. And Rantidev, at least, he has a glass of water.
Rantidevnek legalább maradt egy pohár vize. So he's happy, he's got a glass of water. Elégedett. And he's just about to drink this water. És éppen most meginná ezt a vizet, And just as he's about to take the glass of water and drink, a thirsty man comes. amint hogy ezt a vizet meginná, megjelenik egy szomjas ember. And this thirsty person comes and says, I need water. És jön ez a szomjas ember, és azt mondja, vizet kérek. And Rantidev takes his water and he gives it to the thirsty man. Rantidev fogja a vizét, és odaadja ennek a szomjas And embernek. anyone would think you must be joking, you know? Ugye azt gondolja, hogy biztos viccel. This is a joke. Ez egy vicc. This is a setup. Ez egy ilyen megrendezett ugratás. And actually it was a setup. És tényleg ez egy ugratás, vagy egy megrendezett dolog volt. Because then all of these people come to visit Rantidev, Mindez a személy, akik Rantidevet meglátogatták, but in actual fact they were the demigods. ők tulajdonképpen valójában félistenek The voltak. demigods came to test Rantidev. Azért jöttek a félistenek, hogy teszteljék, hogy vizsgáztassák. So they Rantidevet. showed their true form. Akkor megmutatták neki a valódi formájukat, And they said, actually, yeah, we came to test you. és megmondták, hogy ez egy vizsga volt. And Rantidev, you passed with flying colors. És Rantidev ezen a vizsgán kitűnő eredménnyel átment. We came to test your generosity, Leteszteltük a bőkezűségedet, your spirit of giving. az adakozó hajlandóságodat. How selfless are you? Mennyire önzetlen vagy, How much are you ready to give? hogy mennyire kész vagy arra, hogy adj. Give, give, give. Adni. This is Vaishnav. Ez a Vaisnava. A Vaishnava gives. Egy Vaisnava ad. And he's ready to give whatever he has, whatever's within És his. bármilyen van, azt hajlandó odaadni. After 48 days of fasting, 48 napi éhezés után. you'd think he's given enough. Gondolhatod, hogy Given up gondolhatná, enough. hogy most már eleget adtam. Yeah? But he's told to give more and more and more. De azt mondják, hogy még adjon. I was talking to one devotee recently, and he was saying to me that I don't know what Krishna wants from me. Egy bakta egyszer azt mondta nekem, nem tudom, mit akar tőlem Krishna. Haven't I had a difficult enough life? Nem volt elég nehéz életem? Haven't I already given enough? Nem adtam eleget? What more does Krishna want? Mit akar Krishna? Sometimes Krishna just wants more. Van úgy, hogy Krishna csak egyszerűen többet akar. Just one more. Még csak többet. Just like Govardhan in the Govardhan Leela, he says, Aniyor. Ugye a Govardhana Lilában van ez az anyor. He can be difficult to satisfy sometimes. Elég nehéz, időnként nehéz kielégíteni egy ilyen. Krishna just wants more. Krishna egyszerűen csak többet akar. But ultimately, De végső soron Krishna will give you everything. Krishna mindent ad. By giving, we receive much more than what we'd receive if we were just taking. Ha adunk, akkor sokkal többet kapunk, mint hogyha csak elvennénk. By becoming a giver, Krishna takes care of us. Hogyha adakozóvá válunk, Krishna gondoskodik rólunk. In the Vedic culture, everyone was a giver. A védikus kultúrában mindenki adakozó volt. Da means to give. Da azt jelenti adni. So many names in the Vedic culture, they end in da. Nagyon-nagyon sok név van a védikus kultúrában. Kirtida, da, Yashoda, Nanda. Giving. Nanda, Yashoda, stb. Giving. They're giving. Adni. And this is the culture. And Ez a kultúra. this is what brings deeper relationships. És ez az, ami elmélyíti a kapcsolatot. Many times we may complain that, okay, the relationships aren't deep enough. Sokszor úgy érezzük, hogy a kapcsolataink nem elég mélyek. Why don't I feel close to the devotees? Miért? Why Don't I feel? Miért nem érzem magam közelebbnek a baktákhoz? It's because very often we go into relationships looking to take.
Ez azért van, mert sokszor úgy megyünk bele egy kapcsolatba, hogy abból mi kapni akarunk. People should be like this, they should behave like this, they should Az engage emberek and interact legyenek with ilyenek, me. így viselkedjenek. They should engage and interact with me like this. Ilyen legyen az ő kapcsolata velem. They've got to be like this. Legyenek ilyen kockák. I have a set of expectations. Van egy fajta elvárásom velük. We have to learn to give. Tehát adni kell. Give love, Adj szeretetet, give encouragement, biztatást, give prasad, adjál praszádamot, give service, adjál szolgálatot, give gifts. adjál ajándékot, Dadati pratigrahanati kuyamakiti prichati bhunkte bhojayate chaiva sadvidam priti lakshanam. Rupa Goswami describes Rupa Goswami leírja, hogy the science of loving exchanges. a szeretetteljes kapcsolatnak a 6 jelét, But the basis of it is not that they should give to me, de az alap nem az, hogy ők adjanak nekem, but I should give to them. hanem én adok nekik. I should give to others. Én nekem kell másoknak And adni. by giving, you become the greatest receiver. És azzal, hogy adsz, a legnagyobb kapó leszel. So this pastime is there so that we reflect on ourselves. Tehát ezek a kettelések arra valók, hogy elgondolkozzunk So, rajta. okay, we can't imitate Rantidev. Nem tudjuk Rantidévát utánozni. Don't fast for 48 days. Ne próbáljatok 48 napig száraz böjtöt tartani. Don't fast for 4.8 days Még 4,8 napig se. with a kitchen religion. Ugye mi egy konyhavallás vagyunk. You can eat nicely, Nagyon szépen lehet itt tenni, but we should cultivate this desire and this culture to give, de kultiválnunk kell magunkban azt a vágyat, hogy adjunk. to serve others, Hogy szolgáljunk másokat. to be more generous, Hogy legyünk nagy bőkezőbbek. and on occasion extending ourselves in order to satisfy another. És másnak az érdekében tegyük oda magunkat. Inconveniencing ourselves for the Vállalni pleasure of another. kényelmetlenséget. I mentioned I was giving Bhagavatam CC class yesterday morning, Tegnap reggel CC leckét tartottam, and I was just remembering that there was one devotee once we went for prasad someone's house and they'd cooked more than 50 items. Szégen. We went to yeah, exactly. We went to someone's house for prasad on one occasion, Elmentünk valamikor valakinek a lakására, vagy praszádamra, and the Maharaji had cooked more than 50 items. a mama, a mother, Mataji, yeah. de Mataji, tehát az anyuka több mint 50 tételt készített. More than 50 preparations. Több mint 50 preparációt. And she said she'd been cooking for 3 days. És mondta, hogy 3 napig csak főzött. And I was just thinking how much austerity she went through to cook so many things. És arra gondoltam, hogy mennyi nehézséget vállalt azért, hogy ennyi mindent csináljon nekünk. For one meal, Egyetlen étkezés. for 3 people. 3 ember részére. Yeah. And it's like, that's Wow. giving. Ez az adás. Ez az And she adás. was so happy. És annyira boldog volt, She was so ecstatic annyira extatikus volt. that we had come. I was with Srila Shiva Maharaj. Ugye ez She wasn't happy because we had come. She was happy because he had come. She was happy because he had come. volt, hogy ő jön. You know, and she was just so blissful to give, to serve. És teljes boldogságban úszott, hogy adhatott. And she was almost in tears. Majdhogy nem sírt. Because when you go through so much, Amikor ennyire elmész a falig, then that visit was the culmination of all of her efforts. ugye ez a this visit, Yeah. tehát ez a látogatás, ez az egésznek a csúcspontja volt. And then she was emotional. She was teary. Nagyon könnyes volt a szeme, annyira érzelmileg benne volt. And because the desire to serve was so great. Ennyire erős volt a vágy a szívében, hogy szolgáljon. So this giving is a beautiful thing. Adni nagyon szép dolog. And the materialistic culture
is based on taking. Az anyagias kultúra az az elvevésen alapul. And our culture is based on giving. És a mi kultúránk viszont az adáson alapul. So everything is turned on its head. Minden a feje tetején áll. Like the Ashwata tree, banyan tree, and the beginning of the 15th chapter, Gita. Ugye, a Gita 15. fejezet elején van ez a hasonlat a feje tetején álló fáról. So let me think about others. Let me think about others. Igen, gondoljunk másokra. Let me serve others. Szolgáljunk másokat. So Rantidev was one such great personality who's glorified in Shastra for being a giver. Rantidev egy ilyen személyiség volt, és a Shastra dicsőíti őt, mint egy adományozót. We find ourselves by thinking about others. Tehát we find ourselves. Megtaláljuk ezt magunkban, hogyha elgondolkozunk rajta. Okay. Then in chapters 22-23, 22-23-as fejezet, almost at the end of the 9th canto, majdnem a végén járunk a 9. éneknek. There's a description of Bhishmadev and the Pandavas. Van egy leírás Bhishmadevről és a Pándavákról. It's basically a summary of the Mahabharata. Ez tulajdonképpen a Mahabharatának afféle összegzése. Because this is really the prelude to the appearance of Krishna. Mert ugye ez a felvezetése a Krishna kezdődéseinek. I could go through the story. Végig tudnék menni a történeten. Like we did for the Ramayana. Mint ahogyan a Ramayanon is végigmentünk. But I think mostly devotees are quite familiar with the Mahabharata. De azt hiszem a bakták többsége eléggé ismeri a Mahabharatot. But very beautiful. Nagyon szép. And then it's Krishna's birth. És akkor itt van Krishna születése. Krishna appears in chapter 24 of the 9th canto. A 9. ének 24. fejezetében. He appears, which God appears in a prison cell? Milyen Isten jelenik meg a börtöncellában? Krishna is a unique personality in all ways. Krishna minden szempontból egy különleges, egyedi személy. Of course, the acharyas, they explain various aspects of Krishna's birth. Az ácsárják Krishna születésének különböző szempontjait is leírják. Did Krishna appear in Mathura? Krishna vajon Mathurában jelent meg? Who says yes? Ki mondja, hogy igen? Hát igen. Who says Krishna appeared in Vrindavan? Ki mondja azt, hogy Vrindavanban jelent meg? And who has some other information that I've never heard? Kinek van más információja? So actually it's described, the acharyas, they describe that Vrindavanam paratyaja padam ekam nagachati, that Krishna, the original Shyam Sundar Vrajendra Nandan Krishna, never leaves Vrindavan. Az ácsárják elmondják, hogy Krishna, az eredeti Krishna, az soha nem hagyja el Vrindavant. So then how can it be that Krishna was born in Mathura? Akkor hogy lehet az, hogy Mathurában született? So this prison cell is in Mathura. Vasudev Krishna. This prison cell is Mathura. Ugye ez a börtöncella, ez Mathurában van. If you go there today, you can the temple's there. Hogyha ma elmentek oda, ott van a templom. But actually the actual place where Krishna appeared, there's a mosque built on top. Most épp pont, ahol Krishna pontosan született, annak a tetején egy moszk van, egy mecset van. Next to there is the prison cell. Amellett van egy börtöncella. Maybe things will change in the coming period. Lehet, hogy meg fognak változni a jövőben a dolgok. But for now, that's how it is. De jelen pillanatban ez van. But Krishna appeared in a prison cell in Mathura. This is what we often hear. Sokszor halljuk, hogy Krishna egy börtöncellában jelent meg Mathurában. But this was actually this Krishna in Mathura was actually an expansion of the original Krishna. De ez a Krishna, aki itt van a börtönben, ez az eredeti Krishnának egy kiterjedése. This is Vasudev Krishna.
Krishna. Ez a Vasudev Krishna. The original Krishna, Shyam Sundar Krishna, was born in Vrindavan at the same time. Shyam Sundar Krishna Vrindavanban született ugyanakkor. So this is described by Jiva Goswami. Ez Jiva Goswami leírja. So Vasudev, the father, De itt van Vasudev. he took Vasudev, his son, Vasudevát, a fiát, in a basket. egy kosárba All of the prison cell gates opened. elvitte, mert a csoda folytán megnyíltak a börtön kapui. The prison guards fell asleep, Az összes börtönőr elaludt, and Vasudev was able to leave. és Vasudev így ki tudott menni. On his journey, there was flooding. There was a storm. Útközben ugye vihar volt, árvíz, But the Yamuna, just like for Moses, the river parted, the sea. the sea parted. Ugye, ugyanúgy, ahogy a vörös tenger a Mózesnek kinyílt, ugyanúgy a Jamuna is így kinyílt, megnyílt. And Vasudev was allowed to take Krishna across to Nandagram. És Vasudev elvitte a kis Krishnát Nandagramba. So not Vrindavan, but Nandagram. Nandagramba. And I was saying Vrindavan before, you see, so I'm correcting that. And so Vasudev took this Vasudev Krishna Vasudev vitte Vasudev Krishnát, and took him to the bedside of Mother Yashoda. és Yashoda anya ágya mellé letette. And Mother Yashoda had also original Shyam Sundar Krishna. Yashoda anyának szintén volt egy eredeti Shyama-Sundar Krishna gyereke. And this Vasudev Krishna merged into the original Shyam És ez Sundar a Krishna. Vasudev Krishna beolvatta az eredeti Shyama-Sundar Krishnába. Sorry, yes. So Vasudev Krishna merged into Shyam Sundar Krishna. Vasudev, that's what I said. I said Vasudev Krishna. Oh, yeah, okay. Okay, so this is the original story Ez az eredeti történet, of Krishna's appearance. hogy így jelent meg Krishna. He appeared originally in Nandagram. Tehát ő eredetileg Nandagramba jelent meg. And he performed so many beautiful, wonderful pastimes. Csodálatos, szép ketteléseket nyilvánított meg. He comes for various reasons. Különböző okokból jelenik meg. But the prime reason, yadahi dharmasya glanir bhavati bharata abhyuthanam dharmasya tadatmanam srijamiyaham. Krishna comes for various reasons, but the prime reason he comes is for the pleasure of his devotees. Sok okból jelenik meg, de az legeredetibb ok az, hogy örömet szerezzen a baktáinak. Krishna performs so many wonderful pastimes. Krishna oly sok csodálatos kettelést nyilvánít meg. And those pastimes, when his devotees with a purified heart, they read and meditate on these pastimes. És a bakták megtisztult szívvel hallgatják ezeket a ketteléseket, és örömet merítenek belőle. They become attracted. Vonzódni kezdenek. The heart of the devotee is gradually more and more attracted to these pastimes. A baktáknak a szíve egyre inkább vonzódni kezd ezekhez a kettelésekhez. As one chants Krishna's names with focus and attention, ahogy az ember a Krishna neveit odafigyelve és figyelmesen és fókuszálva énekli, that heart becomes purified ettől a szív megtisztul. and more able to appreciate these wonderful pastimes. És így jobban képessé válik arra, hogy ezeket a ketteléseket értékelje. More able to become attracted to these wonderful pastimes. Jobban tud vonzódni ezekhez a csodálatos There are kettelésekhez. so many things of this world which the conditioned soul tends to become attracted to. Ebben a világban annyi minden van, amihez a feltételekhez kötött szív vonzódni tud, vagy lélek vonzódni tud. Sometimes one may read novels. Az ember néha olvas regényeket. Everyone's interested in
what's happening with the celebrities and sports stars around the world. Mindenki érdeklődik az iránt, hogy a különböző celebek, meg sportolók, élsportolókkal mi történik. Everyone's interested in what's happening with others. Mindenkit érdekel, hogy mi történik másokkal. It's a human fascination or natural interest. Ez egy ilyen emberi elmerülés, vagy érdeklődés. What is gossip based on? Min alapul a pletyka? You want to know what's happening with others. Tudni akarod, hogy mi történik másokkal. And the conditioned soul wants to feel superior to other people. És a feltételekhez kötött lélek szeretné magát feljebb látni, mint a többiek. So it feels good to speak about others' faults. Jól esik a mások hibáiról beszélni. But really, this is coming from the natural tendency to want to know about Krishna. De tulajdonképpen ennek az eredete az a természetes érdeklődés, ami Krishnára irányul. Just everything here is perverted. Csak itt az anyagi világban minden ki van csavarva. Actually, the soul is yearning to know about Krishna's beautiful, wonderful name, form, qualities, abode, associates and pastimes. Tulajdonképpen a lélek szeretne tudni Krishna nevéről, hírnevéről, eszközeiről, ketteléseiről. This is the obsession of the soul, purified soul. Ez egy megtisztult szív, egy megtisztult léleknek ez a vonzódása. This is natural for us. Ez nekünk teljesen természetes. Just the problem is what's unnatural feels so natural for the Csak az a baj, hogy azt érezzük természetesnek, ami természetellenes. And similarly, what's natural feels unnatural. És ami természetes, az meg természetellenesnek tűnik számunkra. It's described that we have jaundice. Képzeld el azt, hogy van egy sárgaságod. What's the problem with jaundice? What does jaundice mean? Sugar tastes bitter. Mi a tünete a sárgaságnak? A cukor keserűnek keserű ízű lesz. For the conditioned soul, all of these things are so wonderful. They are actually so wonderful, but for the conditioned soul, Krishna's name and his form and his pastimes taste bitter. Tehát, hogy a feltételekhez kötött lélek számára Krishna neve, formája, kettelései keserűek. So we have to develop an attraction for these things. Ki kell fejleszteni magunkban a vonzódást ezekhez a dolgokhoz. And this has to become life's goal. És ez kell az életünk célja legyen. How do I develop an attraction towards Krishna? Hogy tudok magamban kifejleszteni egy vonzódást Krishnához? Yeah, so when Vasudeva and Devaki, they were imprisoned in the prison cell. Vasudeva és Devaki ugye börtöncellában voltak. By Devaki's brother, half-brother Kamsa. Ugye a Devakinak a féltestvére Kamsa rakta őket oda. And because there was a sound from the sky which told Kamsa that this 8th child from Devaki's womb will be the cause of your demise. Tehát ugyanis egy jóslatot hallott az égből, egy szózatot hallott Kamsa, hogy a húgodnak a 8. gyermeke az meg fog téged ölni. So that's why Kamsa imprisoned Vasudeva and Devaki. Ezért börtönözte be Kamsa Vasudevát és Devakit. But Narad Muni wanted to speed things up. De Narada Muni egy kicsit fel akarta gyorsítani a dolgokat. So Narad Muni came and he told Kamsa, Shishidhanita Vijay Gauranga ki. Tehát Narada Muni jött és megmondta Kamsának a következőt. He said, actually, you have to be very careful. Azt mondta Kamsának, legyél nagyon óvatos. Krishna's tricky. Krishna trükkös. It says 8th child. Azt mondja a 8. gyermek. But who knows what that means? De ki tudja, hogy ez mit jelent? It may be the 8th child. Lehet, hogy a 8. gyerek. Or it may not be. De lehet, hogy nem. You know, it could be 1, 2, 3, 4. You know, if you're Brahmana, then you know, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. It could be, or it could, if you start here,
then it could be, you Tehát, know, hogyha this attól child. függ, hogy számoljuk, lehet, hogy másik If you gyerek. start here, then it could be this child. So he's counting with his fingers. Prabhupada says this, that Narad Muni started counting with his fingers, but it depends where you start. Igen, And it Nárada Muni az ujjain kezdett számolni, de az eredmény attól függ, hogy kezdjük a számolást. It could be, actually, it could be any of the children. Hát tulajdonképpen bármelyik gyerek lehet So then az. comes a thought, yeah, you're right, that Krishna, he's Kamsa azt tricky. mondja, igazad van, Krishna nagyon trükkös. He could come anytime. Bármikor lehet. So that's why Kamsa decided, I will kill all of them. Ezért döntött úgy Kamsa, hogy mindent meg fogja ölni. So he began his killing spree. És akkor elkezdte ezt a vérengzést. So many wonderful pastimes. We will continue with the 10th canto. Folytatjuk majd a csodálatos kefteléseket a 10. énekkel. Right now, I'm not entirely sure when, Nem tudom most még megmondani, hogy mikor, but we will communicate accordingly when de the majd time. megfelelően mindenkit értesítünk. Just one last reflection on the genealogy. Még vagy a családfáról még egy apró kis gondolat. So the genealogy here is of we hear a lot about the various personalities and lots of Sokat hallunk, names. különféle személyiségekről hallunk, rengeteg nevet hallunk. So why do we hear so many names? Miért hallunk ennyi sok nevet? Yeah. Number one, it's a reminder of so many great personalities. Hát egyrészt, hogy emlékeztető a nagy személyiségekre. Because particularly in the 9th canto, we hear of so many great personalities, so many names. Különösen a 9. énekben rengeteg nagy személyiség van, rengeteg név. So when we hear these personalities and their names, we think about their qualities and example. Ugye amikor ezeket a neveket halljuk, akkor gondolunk a tulajdonságaikra és a példára, amit adnak nekünk. And that inspires our own devotional feelings. Ez lelkesít minket a saját odaadásunkban. Then it gives an authenticity. Ez egy hitelességet is jelent, tehát hogy dokumentálja a leszármazást. So it gives historical detail. Történelmi részleteket ad. When we have all of these names, then it gives us more of a feel that yes, this is a real history that took place. Az sok ilyen név van, akkor azt az érzést megadja nekünk, azt az érzést, hogy igen, ezek tények, történetek. This is factual, transcendental history. Hogy ez tényszerű, transzcendentális történelem. Then they act as a reference. És akkor úgy is szolgál, mint hivatkozás. We have to understand scripture in an integrative way. A szentírásokat úgy kell megértenünk, egészében kell megértenünk. So it helps to cross-reference. Jó az, hogyha össze tudjuk szedni a kereszthivatkozásokat. You know, when we see a whole list of names, a family tree, Ugye, ha felsoroljuk egy családfának az összes nevét, then we may hear mention of various personalities in that tree in other places. akkor találkozunk olyan nevekkel, amikre máshol is történik hivatkozás. For example, today we mentioned Vishwamitra Muni. Ma például említettük Vishwamitra Munit, Vishwamitra Muni also comes up in the Ramayana, de az ő neve a Ramayanban is felmerül, as we said. amint hogy mondtuk. He comes up in the Mahabharata A Mahapáratban is előfordul, and in various Puranas. és különböző puránákban is. So then this mention, it kind of helps us to get a broader picture of who Vishwamitra Muni is and how he ties in to the wider Vedic canon. Tehát tulajdonképpen azzal, hogy itt is előfordul a neve, és akkor a kapcsolatokat áttekintjük, akkor jobban megértjük, hogy hogyan szövődik bele az ő személyisége az egész védikus irodalomba. Then also it helps us to understand the rarity. És aztán még itt van a ritkaság is. So many personalities are being mentioned, Csomó személyt megemlítettek, but then Shukadev Goswami will stop a particular personality and glorify them.
De Sukadév Goswami egy-egy személynél megáll és dicsőíti. So he'll highlight particularly exceptional individuals. Tehát így kiemeli azokat a személyeket, akik kivételes képességekkel rendelkeznek, tulajdonságokkal. Finally, the transitory nature. És az átmenetiség. So many names. Annyi név. So many great personalities. Annyi nagy személy. They were here and then Itt they went. voltak, aztán Their lives were also temporary. tehát az ő életük is átmeneti volt. Just like ours. Mint a miénk. Prabhupada says in one place in his Vrindavan bhajan. Sorry? In Prabhupada's Vrindavan bhajan. Prabhupádnak a Vrindavan bhajanjában van He was egy reflecting on his life. amikor az életére visszatekint. And he's speaking about, I had so many personalities, so many beszél, people, family members. Hogy mennyi személyiség volt, mennyi családtag volt. And he said, now it's all but a list of names. Most már ez már csak egy névsor. At the end of the day, everyone we have relationships with in this world pretty much now, later on, there'll just be a list of names. Hogy mindenki, akivel jelenleg kapcsolatunk van, az idő kérdése, és csak egy lista, névlista lesz. The inevitability of time. Az idő elkerülhetetlensége. The temporary nature of our lives and everything in this world. Az életünknek és mindennek, ami ebben a világban van, az átmeneti jellege. It reminds us that nothing in this world is forever. Emlékeztet minket arra, hogy ebben a világban semmi sem tart örökké. No matter how forever it may feel. Mennyire hosszúnak tűnik, az mindegy, hogy milyen hosszúnak tűnik. Nothing's forever. Semmi nincs örökké. So all of these names reminds us of some of these points. Mindezek a nevek emlékeztetnek minket ezekre a pontokra. So we've spoken about Durvasa Muni and Ambarish Maharaj. Beszéltünk tehát Durvasa Muniról és Ambarish We've Maharajról. spoken about the wonderful personalities, some of them coming in the Soma-vaṁśa. Ugye beszéltünk a néhány nagy személyiségről, akik a Soma-vaṁśában jelentek meg. Today we've spoken about various personalities in the Soma-vaṁśa. Ma beszéltünk néhány nagy személyiségről, akik a Soma-vaṁśában jelentek Let's just meg. recap. Who did we speak about today? First. Kiről beszéltünk ma, csak hogy emlékezzünk? First. No. Purva and Urvashi. Then Parshuram. Aztán beszéltünk Parashuramról. Then Aztán Yayati. Yayati. Very good. Yayati. Then Rantidev. Rantidev. And then Bhishmadev and the Pandavas touched on. And then, érintettük, igen. and then finally Krishna. Krishnáról. So, yes, like I said, we'll continue with the 10th canto. Ahogy mondtam, folytatjuk majd a 10. énekkel. The 10th canto you could split into 3 parts. Sorry? We could split the 10th canto into 3 parts. A 10. éneket 3 részre osztjuk. Krishna's pastimes in Vrindavan, the first 39 chapters. Az első 39 fejezet Krishna vrindávani kedvelései. After that, Krishna leaves Vrindavan. Ezután Krishna elhagyja Vrindávant. Does he leave Vrindavan? Elhagyja Vrindávant? Can he leave Vrindavan? El He tudja can't hagyni leave Vrindávant? Vrindavan. He expands. Csak kiterjed. Yeah. Original Shyam Sundar Vrajendra Nandan Krishna goes into aprakat form. Tehát Shyamsundar Krishna ilyen megnyilvánulatlan formát Means vesz fel. unmanifest form, as Prabhu said. So then, but then an expansion, Vasudev Krishna leaves and goes to És Mathura. Vasudev Krishna elmegy Mathurába. And then A kiterjedése. on to Dwarka. És onnan tovább Dvárakába. So Krishna's pastimes in Vrindavan, then his pastimes in Mathura, and then his pastimes in Dwarka. Tehát akkor ez lesz a 3 rész, a Vrindávani kedvtelések, Mathura beli kedvtelése, és Dváraka beli I'm still kedvtelése. considering how we'll split it and how we'll approach the 10th canto. Még most is úgy fontolgatom magamban, hogy hogyan szedjem szét, hogyan prezentáljam a
10. éneket. The 10th canto is 90 chapters. 90 fejezetből áll a 10. ének. So it will definitely have to be a summary. Mindenképpen csak összegzés lesz. And as I always say, that these sessions are not a replacement for reading and studying Prabhupada's books. És mindig most is elmondom, hogy ezek a szemináriumi alkalmak nem arra valók, hogy helyettesítsék Prabhupád könyveinek olvasását. We are scratching the surface. Mi csak a felszínt vakargatjuk. Scratching the surface of the surface. A felületnek a tetejét vakargatjuk. The real nectar is in Prabhupada's commentary. Az igazi nektár Prabhupád magyarázataiban van. And that's really transformative. És az az, ami igazán átalakító. Because Prabhupada is so empowered. Prabhupád annyira fel van hatalmazva. So when he speaks about Krishna, when he writes about Krishna, amikor Krishnáról beszél, amikor Krishnáról ír, there's nothing more powerful at attracting our hearts. Nincs erősebb At attracting vonzó. our hearts. Szívünket megvonza. Purifying our hearts. Tisztítja a szívünket. And developing the determination that I want this. Tehát ezzel segít minket, hogy kifejlesszük azt az eltökéltségünket, hogy én ezt akarom. Because in order to advance in spiritual life, we really have to want it. Ahhoz, hogy a lelkéletben haladjunk ugyanis, ahhoz azt akarni kell. At the beginning we get a free sample. Az elején kapunk egy kis ingyen mintát. Things are easier. A dolgok kicsit könnyebbek. There's a flow. És akkor flow in the sense. Things just flow. Visz magunkkal. Keríz. Things flow. It's easier. Ugye könnyen mennek a dolgok. Az elején könnyen mennek a dolgok. But at a certain point you have to begin to pay for your free sample. Előbb-utóbb most már a beetetés után már fizetni kell. And that requires some application, some real effort. Tehát ott akkor tényleg be kell vetni egy kis valódi erőfeszítést. And Prabhupada is the most effective guide in that process. És ebben a folyamatban Prabhupád a leghatékonyabb irányító, vezető. Jó? Any questions? Van-e kérdés? Comments? Corrections? Megjegyzés, kijavítás? Yes, Tom. In the Kuruga pastime, how can such a great king become this kind of controlled by lust in terms of Ugrasena, because he had so many qualities, and it's always in the Bhagavatam that people fall down like this, so that's the repeat thing. Yes. These are great exalted personalities. So how can great exalted personalities like Purva, great king, so much learning, knowledge, wisdom, so many good qualities, how can he become so overcome by lust? Igen, tehát a kérdés az, hogy ez ilyen nagy személyiségek, akik ennyire képzettek, tanultak, fejlettek, hogyan tudja őket mégis leteperni a kéjvágy. 9:19-17 Bhagavatam. Bhagavatam 9. ének 9. fejezet 17-es vers. This verse comes up in the King Yayati pastime actually. Ugye ez a Jajati királynak a keftelésénél van ez a Matra vers. sahisra dahitro va navi viktashano bhavet ballavan indriyagramo vidvamshanapi karshati. This verse says that a man should not sit next to his mother, his sister. Egy férfi ne üljön az édesanyja mellé, a nővére mellé, His sister-in-law, a sógornője mellé, because he can become overcome by lust. mert elkapja a kéjvágy. Because ballavan indriyagramo, because the senses are very, very powerful. Mert az érzékek roppant erősek. Vidvamshan api karshati, even a man of great knowledge and learning may struggle with this. És még egy nagyon nagy tudással rendelkező férfi is küzd ezzel. So what we have in the scriptures
particular examples which have been picked out and elaborated upon for a particular purpose. Minden ilyen történet egy-egy ilyen esetet kikap, és azért mutatja be, hogy tehát egy célja van azzal, hogy ezt bemutassa. The pastime of Purava is warning us about the all-consuming effect of lust. A Purava története arra tanít minket, hogy milyen erős pusztító hatása van a kéjvágynak. We have to be very, very careful. Nagyon-nagyon kell vigyázni. Careful not to fall into that well. Nagyon kell vigyáznunk arra, hogy nehogy beessünk ebbe a feneketlen kútba. And to, similarly like Yayati, falling into the well. Ugyanígy Yayati is beleesett ebbe a kútba. Of course, this doesn't mean that the opposite sex is bad. Nem azt jelenti, hogy a másik nem az rossz. But how we engage, de hogy hogyan lépünk kapcsolatba, has to be very carefully managed. Nagyon-nagyon óvatosan kell ezt kezelni. So a relationship between man and woman can be very beautiful, uplifting exchange. Egy férfi és egy nő közötti kapcsolat roppant felemelő is lehet. A mature couple serves one another and supports one another's development in Krishna consciousness. Hogyha egy érett pár egymást támogatják és segítik a Krishna tudatban való fejlődésben. It's a partnership, it's a friendship. Ez egy partnerség, egy barátság. That's a mature relationship. Ilyen egy érett kapcsolat. And it's not based on mutual exploitation. És nem a kölcsönös kizsákmányoláson alapul. So all these things are there for us to learn. Tehát mindezek a dolgok azért vannak ott, hogy tanuljunk belőle. And the fact that it's a king of great learning and good upbringing, etc. Egy nagy tudású, jó nevelést kapott királyról van szó. Emphasizes just how powerful these forces are. Ez azt hangsúlyozza, hogy mennyire erősek ezek az erők. And therefore no one here can think I'm beyond this. Tehát nem szabad azt gondolnunk, hogy én eznek felette állok. I'm transcendental to these lower forces. Én már fölötte vagyok ennek. Transzcendens vagyok. Prabhupada said. Prabhupada azt mondta. They asked Prabhupada, what is your magic? Megkérdezik Prabhupádot, mi a te varázslatod titka? Various, yogis have magic they can do. Hogy milyen varázslatot tudsz, mert ugye a jogik általában tudnak varázsolni. So Prabhupada, what is your magic? Prabhupada azt kérdezi, mi a te varázslatod? On one occasion, Prabhupada said, I've made hippies into happies. Bocsánat, tehát hogy mi az én varázslatom, hogy a hippikből happiket, tehát boldog embereket tudtam varázsolni. On another occasion, Prabhupada said that I can walk into a room of naked women and remain unaffected. A másik alkalommal azt mondta, hogy be tudok menni egy szobába, ahol meztelen nők vannak, és nincs rám hatással. But that requires real qualification. De hát ehhez komoly képesítés kell. And meaning one has to be really transcendentalist. Ami azt jelenti, hogy igazán transzcendentalistának kell lennünk. So we see, as you said, throughout Scripture, we see examples of individuals who have struggled on the path. Ugye, ahogy mondtad, a különböző énekeken át állandóan látunk ilyen, vagy kapunk ilyen történeteket, hogy az egyéneknek nehézségük van, küzdenek ezzel. What this also reminds us of is that, see, if everyone in Scripture was absolutely perfect, if everyone in Scripture was absolutely perfect, igen, hogyha mindenki teljesen tökéletes lenne a Szentírásokban, then it makes it more difficult for the conditioned soul to relate. Akkor a feltételekhez kötött léleknek nehezebb viszonyulni ezekhez a figurákhoz. But when we see examples of individuals who have struggled on the path, who have gone in different directions, swings and roundabouts, but then eventually become successful, it gives inspiration. De hogyha látjuk, hogy emberek küzdenek, nehézségekkel találkoznak, küzdenek ezekkel, és a végén azért mégis megoldják ezeket, az ad nekünk egy inspirációt, egy lelkesítést. So it makes things more relatable. Tehát így ezáltal a dolgokhoz könnyebben tudunk viszonyulni. And at the end of the day, the denizens of Kali Yuga are really scraping the bottom of the barrel. Tehát ugye a Kali Yugában már a hordó alját kaparásszuk. You have that phrase?
That we are at the end of the end, or what? A sajtból már csak a lukak vannak, vagy nem tudom. Yeah. So we're still here. The fact is that we're still here. Tehát tény, hogy még itt vagyunk. If we were more qualified, then we wouldn't be here anymore. Hogyha mi képesítettebbek lennénk, akkor már nem lennénk itt. But we have everything we need in order to progress and advance. De minden megvan ahhoz, hogy tudjunk fejlődni. It's okay, Tom? Rendben? Okay. Unless there's any other burning questions, we will stop. Today we are ahead of time, which is very rare. Kicsit korábban végeztünk, ez nagyon jó, nagyon ritka. But we'll be in touch regarding the 10th canto. De akkor majd a 10. ének tekintetében majd jelentkezünk. I just want to end with thanking all of the devotees. Köszönöm minden baktának. The devotees who are here physically. Azoknak, akik itt vannak fizikai valóságukban. And also devotees who listen online and they give feedback and they encourage. És azoknak is köszönöm, akik online követik és visszajeleznek. Life's busy. For me, this is a great opportunity to connect and remain connected and go deeper into the Bhagavatam. Az életem eléggé sűrű, de ez egy nagyon jó alkalom arra, hogy én is kapcsolatban legyek veletek és a Bhagavatammal. So I'm engaged in service by you all. Tehát engem ti foglaltok le ebben a szolgálatban. And it's a great privilege to serve in this way. És ez egy nagyon nagy kiváltság, hogy én szolgálhatok. So thank you very Köszönöm much. szépen. Granthāraj Śrīmad-Bhāgavatam ki, Shri Siddhānitāya Vijayaguranga ki, Tribhuvana Sundar Shri Shri Radhasham Sundar ki, Srila Prabhupada ki, Nittai Gaur Premanandi, Haribol! Gaura Bhakta Brinda ki.